Szeretettel mindenkit a KCKT mai rendezvényen, ami az ellátórendszer fehér foltjairól fog szólni. És láttátok, úgy raktuk össze a programot, amiben egy rövid tudás, amit tudunk a adatgyűjtésekből fog elhangozni, és utána pedig a terepen dolgozók benyomásai, saját tapasztalatai. Jó reggelt kívánok! Saját tapasztalatai kerekasztal formájában, kicsit beszélgetve, vitázva fogunk beszélni különböző témákról. Ez mindig egy ilyen nehéz kérdés, az ellátási piramisról való gondolkodás, mi az, ami fontos, hol vannak a súlypontok, ezek a rendszerek hogyan vannak egymással. Én emlékszem arra, amikor még kezdő orvos voltam a 90-es évek elején, és a pszichiátriai klinikán kezdtem Pécsen dolgozni, és akkor emberek, amikor pszichózisbe estek, magyarán szóval megbolondultak, akkor bekerültek a pszichiátriára, és ott voltunk sokan fiatal orvosok, meg idősebb orvosok, meg nagyon idős orvosok, professzorok és pszichológusok, és azt gondoltuk, hogy ami ott folyik a hétfőtől péntekig, így teletömve csoportokkal, és akár gyógyszerrel diagnosztizálva az eseteket, és megpróbálva megtalálni, hogy pontosan mi is az illetőnek a baja, és arra ki tudjuk találni azt, ami ott a klinikán a legjobb megoldást tudja hozni, akkor tényleg az érzésünk volt, hogy hát amit mi ott végzünk, az valahol ennek a ellátási rendszernek így a csúcsa. És hogy nyilván, ami ott megtörténik a kliensekkel, az így nagyon-nagyon fontos számukra. És aztán később, amikor így kerültem más helyekre, és láttam az ellátórendszernek a más területeit, akkor valóban az volt a benyomásom, hogy az, hogy valaki bentölt egy pszichiátriai osztályon néhány hetet, az úgy jó, nyilván akkor valószínűleg fontos, mert van az a helyzet, amikor nincsen más megoldás, de tulajdonképpen az olyan nagyon elenyészik. És azt is láttam, hogy azt is tudtam, hogy amikor mi bent vagyunk a klinikán, akkor mi nem nagyon kommunikálunk kifelé senkivel, mert azt mondjuk, hogy keressen meg mindenki bennünket, mert hogy mi tudjuk ott a legtöbbet. Tehát minden tudásnak még ott befelé kell jönni, és hogy mi megy visszafelé. És aztán nyilván számos élményem volt még ezzel, amikor a szocializmus végével a pszichiátriai rendszerek körüli gondozók megszűntek, és voltak ezek a gondozónői hálózatok, akik kimentek a betegekhez, akiket nem lehetett elérni, és hogyha nem tudták hozzájuk bejutni, akkor valahogy akár karhatalommal, akár szép szóval bejutottak, és aztán mentőt hívtak, és stb. És utána a rendszerváltás után azt mondták, hogy ez ilyen emberjogi szempontból mégsem oké, hogyha valaki kimegy, akár gondozónő, akár azért, mert pszichiátriai beteg, és nem akarja valaki beengedni, akkor be fog jutni, mert azt gondolja, hogy nyilván dekompenzálódott. És amikor elkezdtek alakulni a szociális intézmények, a közösségek, a nappalik, akkor volt egy ilyen élményem, ahol ott a Dél-Dunántúl pszichiátriai, addiktológiai gondozói ültek össze az egészségügyi rendszerek a szociálisokkal. És ugye a pszichiáter főorvosoknak nem fért a fejükbe, hogy mi az, hogy utasítja a szociális intézmény vezetőjét arra, hogy az ő paciensének utána kell menni, annak meg feltételei vannak, meg kérdései vannak felé. És hogy ez már milyen. És akkor így próbáltunk arról beszélni, hogy itt ez nem így hierarchizálódik, hogy akkor az egészségügy okosabb, mint a szociális, vagy ki tud a paciensről többet. És azt gondolom, hogy ezek a körök, ezek valahol ugyanígy így folynak. És az addiktológián belül meg nyilván, tehát mindig megdöbbenek akkor, amikor szakemberektől hallom azt, hogy így vannak az ellátásnak nem alacsonyabb küszöbű, hanem alacsonyabb rendű ellátási formái, meg vannak a magasabbak, és hogy nyilván itt is van egy kicsit ilyen elitista szemlélet, szoktam mondani, bár nyilván ebből nehogy sértődés legyen, hogy az ellátási piramisba megyünk felfelé, a küszöbök, a klienseknek az egyre fogyatkozó száma, és az ott lévő ellátási formákban dolgozó szakemberek azt gondolják, hogy akkor nyilván ők talán többet tudnak, hogy mindenképpen el kell jutni egy rehabilitációs otthonba, mert hogy rehab nélkül ez a dolog nem fog működni. Sőt, azt látom, hogy a klienseknek is van egy hasonló szemlélete. Nagyon régen volt egy olyan alkoholista paciensem, akivel dolgoztunk, ambulanter, jutottunk előrébb, aztán utána elkezdett járni egy városnak az ottani A csoportjába, és mondták az öreg alkoholisták, az öreg józanok, hogy hát oké,
örülnek, hogy józan, de azért látszik rajta, hogy nem volt Szigetváron. Vagy ha szigetvári alkológia lett volna, akkor nem ezt a nomenklatúrát használná bizonyos kifejezéseket. Tehát látszik, hogy azért vannak hiányosságai. És aztán addig ment ez a címkelés, amíg azt mondta, hogy hát alakít ő egy másik csoportot egy másik napon, amelyik napon egyébként sincsen ebbe a városba intézmény. Csak a cikének integettem. Gyere be! A megnyitó keretén belül. Na, tehát, hogy így, hogy vagyunk így ezzel, vagy hát nyilván látjuk azt, hogy amikor a serdülő rehabokba úgy jut el a kliens, hogy a szülő kézen fogja, és oda megy, és azt mondja, hogy az én gyerekemet már pedig idehoztam, és azt akarom, hogy itt legyen. És nyilván az intézmények is kicsit el vannak ezzel akadva, hogy van ennek az eleje, hogy vannak az előgondozások, egy magyarországnyi területről hogyan tud a gyerek oda jutni, aztán utána mi van, amikor elmegy onnan. És mi van az intravénásokkal, és mi van a szegregátumokban élőkkel, és még nyilván rengeteg olyan fehér folt van, amiről meg nem beszélünk, vagy nem tudunk beszélni, most még nem beszélünk. Pécsnek az egyik főterén van egy ilyen kis brigád, hát nem is olyan kicsi, 50-60 fiatal, akik azt látjuk, hogy egyre nagyobb problémát okoznak a városba, és nem egy szegregátum, és nem egy eldugott hely, hanem ugye a városnak majdnem a kellős közepén. És hogy akkor vannak-e elérhető olyan eszközök, amikkel tudunk ezekre a fiatalokra hatni. Sikerült-e az elmúlt dizájneres őrület időszakában átalakítani ugye a drogambulanciákat, ugye a rehabokat, ugye az elérő programokat, hogy tényleg alkalmas ezennek a kicsit máshogy működő fiataloknak az elérésére. Úgyhogy azt gondolom, hogy ma ilyesmikről beszélünk, és jó, hogy ilyen sokan vagytok, és sajnáljuk, hogy korlátozni kellett az ideérkezők számát, mert hogy ez volt a legnagyobb hely, illetve körülbelül így voltunk anyagiakkal megtámogatva, hogy ennyi ember tudunk a mai napon itt együtt vendégül látni és együtt gondolkodni. Úgyhogy köszönöm, hogy jöttetek, és akkor jó mai tanácskozást kívánok így magunknak, és megnyitom a rendezvényt, és Kati mondta, hogy ő még valamilyen technikai dolgokat akar mondani. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek, Felvinci Katalin vagyok, és bizonyos értelemben házigazda, mert hogy nem csak helyben, vagy a helyszín tekintetében, hanem lelkiségében is otthont ad ennek a rendezvénynek az ELTE pedagógiai pszichológiai kara, és egy kicsit szűkös otthont tud adni, mert hogy az aulában egy olyan rendezvényre készülnek, ami mintegy 200-250 embert fog befogadni, úgyhogy ezért kényszerültünk egy viszonylag kisebb terembe. És csak néhány technikai információt szeretnék, hogy tekintettel arra, hogy ugye a jelentkezők száma meghaladta a 100 főt, ez a terem elvileg 100 fő befogadására alkalmas, de hát azért megpróbáltuk valahogyan a székek szűkös elhelyezésében növelni mégiscsak az elfoglalható helyeknek a számát. Elnézéseteket kérjük, hogy picit szűkösen vagyunk. Technikai információként mondanám, hogy a programban feltüntetett kávészünet, ebédszünet, az aula oldalában felállított catering pultoknál fog történni, és mindenkit arra biztatnék, hogy töltsétek a helyeket annak érdekében, hogy a későn jövők is mind beférjenek. És hát nagyon remélem, hogy kapcsolódva mindahhoz, amit János mondott, hogy ez egy hasznos és élénk diskurzust kiváltó rendezvény lesz. És akkor te lesz a műsor közlő, nem? Ja, én úgy emlékszem. Hol van egy programunk? Kerekasztallal kezdünk, ugye? Az Annával. Annával kezdünk, igen. Anna, mint egy kerekasztal. Péterfi Anna, Nemzeti Drogfókuszpont, és 18 szivattisztát használok az ellátórendszerben. Köszönöm. Köszönöm szépen. Szeretettel üdvözlök mindenkit, és szeretném megköszönni a szervezőknek, hogy lehetőséget adtak erre a szakmai találkozóra. Kevés ilyen volt az utóbbi időben, és nagyon szükségesnek gondolom. Az előadásomban a 18 év alatti szerhasználókról fogok beszélni, akikről hírt adnak az ellátó intézmények felénk. A forrása az adatoknak a TDI adatgyűjtés. Ez az adatgyűjtés a kezelésbe lépő szerhasználókat célozza. Járóbeteg, szociális, fekvőbeteg és BV intézmények egyaránt jelentenek ebbe az adatgyűjtésbe.
A lefedettségnek vannak némi korlátai, a járóbeteg és a szociális ellátások esetén azt gondoljuk, hogy viszonylag jó a lefedettségünk a kliensek tekintetében. A fekvőbeteg ellátás és a BV intézetes ellátás esetében azonban viszonylag alacsony a lefedettsége az adatgyűjtésnek. Még annyit említenék, hogy a speciálisan fiatalokkal foglalkozó intézmények közül csak kevesen jelentenek sajnos jelenleg a rendszerünkben, úgyhogy alapvetően az adatok, amiket bemutatok, a nem korspecifikus ellátást biztosító intézmények klienseiről szólnak majd. Ha megnézzük az elmúlt 9-10 évet, azt látjuk, hogy igen korlátozott számban jutnak kezelésbe fiatalok Magyarországon. Átlagosan az egyes években kezelésbe lépők 6%-a 18 év alatti. Ez 5,1% volt 2017-ben. És a nemi megoszlásukat tekintve azt látjuk, hogy magasabb a nők aránya, a lányok aránya a 18 év alatt kezelésbe lépők körében, mint a felnőttek esetében. Ugye az elterelés az egy olyan jelenség Magyarországon, ami nagyon meghatározza a kezelt populációt, mivel nagyon nagy arányban, körülbelül a kezelésbe lépők számát tekintve olyan kétharmaduk ezen az úton jut ellátásba adataink szerint. Hogyha elkülönítjük a 18 év alattiakat és a 18 éveseket, illetve a felettieket, azt látjuk, hogy az eltereltek és a nem eltereltek száma az egymást itt-ott felülmúlja, tehát ingadozó a fiatalok körében, hol az eltereltek vannak nagyobb számban az adott évben kezelésbe lépők körében, hol a nem eltereltek. 2017-ben 65% volt az eltereltek aránya 18 év alattiak körében, és látjuk, hogy itt volt egy ugrás 16-ról 17-re, ezt a felnőttek körében is lehet valamennyire érzékelni. Ezt az ügyészségi és rendőrségi adatokban is látjuk, hogy vélhetően emelkedett a rendőrség aktivitása, és ez okozta, hogy lényegesen többen léptek kezelésbe ezen az úton. A felnőtteknél 69% volt, tehát némileg magasabb az elterelés révén kezelésbe lépők aránya, és itt látható, hogy itt egy ilyen stabilabb mintázat uralkodik a beutalás eredete szempontjából, és jelentősen magasabb minden évben az elterelés lévén kezelésbe lépők aránya. Ez azért is fontos, mert ugye az eltereléssel eléggé specifikus populáció jut kezelésbe. Egyrészt nagy részük megelőző felvilágosító szolgáltatásba kerül, ami ugye a kevésbé problémás, inkább alkalmi szerhasználat esetén releváns. És ők nagy részt férfiak, fiatalabbak, 20 évesek és kannabisz használók. Ezért most a következő diákon majd néha az adatokat úgy mutatom be, hogy az eltereteket leveszem a képből, mivel az ő kezelési igényük az nem minden esetben egy problémás használatból ered, és egy kicsit megbízhatóbb, ha azt szeretnénk megtudni, hogy mik azok az elsődleges problémák, amikkel kezelésbe jutnak az emberek, hogyha a nem elterelés révén kezelésbe lépőket nézzük. Itt tehát a szertípus szerint láthatóak a kezelésbe lépők, és a nem elterelés révén, tehát az önként kezelésbe lépőket tekintjük itt kizárólag. Látható, itt öt csoportra bontottam a szertípusokat, most a fiatalokat a fókuszban tartva ez szerint súlyoztam, hogy csoportosítom őket. Az egyéb ismert kategória tartalmazza a klasszikus kábítószereket, kivéve a kannabiszt, mert az külön kategóriaként jelenik meg. Azt látjuk, hogy ugye a kannabisz az, ami elsősorban a
problémát jelent a fiataloknak, akik kezelési, ellátási programokba megjelennek. Viszont a második legjelentősebb probléma a szintetikus kannabinoid fogyasztása 18 év alattiak körében. Ez ingadozik az évek folyamán, de stabilan az elmúlt 4 évben ez volt a második legtöbb embert a kezelésbe irányító szer a 18 év alattiak esetében. Összesen az új pszichoaktív szerek miatt kezelésbe jutók aránya 25% volt 2017-ben a fiatal populációban. Ezzel szemben a 18 év felettiek eléggé más összetételt mutatnak. Itt is a kannabisz, ami elsődlegesen kezelésbe juttatja az embereket. Ugyanakkor itt az egyéb klasszikus szerek, amiket most itt nem részleteztünk, azok is jelentős számú embert késztetnek arra, hogy kezelési programba lépjen. Itt az amfetamin a kannabiszt követő legjellemzőbb szertípus a klasszikus szerek között. Azt is látjuk, hogy ugye az egyéb ismeretlen szerek azok, amiket a szolgáltatók, illetve a kliensek nem tudtak besorolni az ismert kategóriákba. Ezeknek egy jelentős része vélhetően ugyancsak új pszichoaktív szer. A szintetikus katinonok, tehát ezek a stimuláns típusú designer szerek nagyjából olyan 100 embert juttatnak kezelésbe évente, és a szintetikus kannabinoidek esetében egy ilyen íveltebb görbét látunk, tehát volt egy emelkedés, ami 2014-ig tartott, és azóta némileg visszaesett emiatt a szer miatt kezelést keresőknek az aránya. 2017-ben 40% volt a felnőttek körében, akik kannabisz miatt kezdtek kezelést, és 38% egyéb ismert szerek, klasszikus szerek miatt. A szintetikus kannabinoidok miatt kezelésbe lépők aránya 8% volt itt. Próbáltam valamilyen információt összerakni a kicsit így a földrajzi különbségeket érzékeltetve. Sajnos a TDI-ben nincsen adat arra vonatkozóan, hogy mi a klienseknek a tartózkodási helye. Kizárólag a kezelőegység telephelye az egyetlen ilyen földrajzi információnk, amire támaszkodhatunk. Nyilván ez torzít valamennyit, mivel mondjuk Pest megyéből nyilván sokan járnak Budapestre kezelésbe, aztán vannak olyan kezelési formák, például a rehabilitációs intézmények, ahova budapestiek is inkább kimozdulnak a városból. De azért mégis valamilyen ilyen irányt mutatnak ez a fajta bontás. A Budapesten kívül kezeltek esetében némileg alacsonyabb volt az eltereltek aránya, de így is 60%, míg a Budapesten kezeltek esetében ez 74% volt. Ha megnézzük a szertípus szerinti bontást, bocsánat, ezt nem említettem, hogy itt a 18 év alattiak vannak kizárólag feltüntetve ezen a szlájdon. Tehát akik nem elterelés révén, hanem problémás használatukból adódóan, vagy valamilyen intézmény, vagy a család, ismerősök, házi orvos utalja őket ellátásba. Esetükben a Budapesten kezeltek, tehát az alsó ábrán láthatjuk, hogy elég sematikus volt a kezelésbe lépést indokló szertípus. 87% esetében a kannabisz volt, és 13% esetében egyéb ismert klasszikus kábítószerek. Míg a Budapesten kívül kezelésbe lépők körében sokkal színesebb az összetétele a kezelt populációnak. Itt körülbelül a fele volt, aki kannabisz miatt lépett kezelésbe, 26% szintetikus kannabinoidok miatt, 8% szintetikus katinonok miatt, tehát 34% volt az új pszichoaktív szerek miatt kezelésbe lépők aránya, és 9% volt az egyéb klasszikus szerek miatt kezelésbe lépők aránya. Ezt eddig még nem néztem így meg ezeket az adatokat, de nagyon érdekes, hogy ennyire elkülönül a mintázat a budapesti és a nem budapesti kezelőhelyek kliens körében. Egy picit próbáltam megnézni az egyéb ilyen háttérváltozókat, mint a különböző demográfiai és szociális, illetve a szerhasználatra vonatkozó
változók, hogy milyen különbségek vannak. Itt a, mivel a 18 év alattiakat vizsgáltam, a nem eltereleteket, ezért a szintetikus kannabinoid és a kannabisz használókat hasonlítottam össze, mint a két legnagyobb csoport a fiatalok körében, akik kezelésbe léptek. Az átlag életkor tekintetében, ugye itt a lila mutatja minden esetben a szintetikus kannabinoid használókat és a türkisz a kannabisz használókat, minimálisan fiatalabbak átlagosan a szintetikus kannabinoid használók. Az első szer használat, tehát az elsődleges szer, tehát a kannabinoidok vagy a kannabisz első használatának az életkorában azonban már egy év különbség látható. És átlagosan 13,6 év a szintetikus kannabinoid első használata a kezelésbe lépők körében. A nők aránya némileg alacsonyabb a szintetikus kannabinoid használók esetében. És a lakhatásra vonatkozóan van egy kérdésünk, hogy kivel él. Itt a, ugye a fiatalok körében a szülőkkel és egyéb kategóriák voltak a jellemzően megadott válaszok. A szintetikus kannabinoid használóknak az 59%-a nem a szüleivel él. Ugye 18 év alattiakról van szó, tehát ez egy elég megdöbbentő arány. Ugyanakkor a kannabisz használók esetében is 22% a nem szülőkkel élők aránya. Van egy kérdésünk arra vonatkozóan, hogy korábban már volt-e kezelésben az adott szertípussal a szerhasználó. A szintetikus kannabinoid használóknak az egyharmada már volt kezelésben, ami megint csak érdekes, mivel fiatalokról van szó, és ez ugye kérdést, hogy mit mutat, hogy nem találták meg a megfelelő kezelési formát. Na, ugye sokszor halljuk az ellátóktól, hogy nagyon sokan kiesnek a kezelésből a motivációs problémák miatt. Igen, tehát hogy ez is egy kérdése lehet, ami megválaszolható a kerekasztalban. A kannabisz használók esetében 17% volt a korábban használók kezeltek aránya. És a szerhasználatra vonatkozóan a szerhasználat gyakoriságában vetettem őket össze. Itt az intenzív használat a heti 2-6 napon, vagy naponta használókat fedi, tehát ezek azok, akik legalább hetente két napon fogyasztanak az elsődleges szerükből. Itt 47% volt azok aránya, akik arról számoltak be, hogy a kezelést megelőző hónapban jellemzően heti legalább két alkalommal fogyasztottak szintetikus kannabinoidokat. A kannabisz használóknál ez 36% volt, bocsánat. Itt nyilván az eltereltek körében teljesen más arányokat látunk, szerintem egy kicsit jobban érzékelteti a helyzetet, hogy az elterelésen kívül kezelést igénylőket mutatjuk itt be. És hát számos kérdés felmerül, én csak néhányat szedtem ki itt. Ugye azt láttuk, hogy magasabb volt a nők aránya a fiatalok körében. Kérdés, hogy ez annak köszönhető, hogy az ellátási formák kezdenek egy kicsit jobban idomulni a nők-lányok igényeihez is, vagy pedig szimplán az, amit ugye a populációs vizsgálatokból is látunk, hogy zárul a különbség a fiatalok körében a szerhasználati prevalenciákban. Ami nekem nagyon érdekes volt, az, hogy mennyire nem jelentek meg az UPSZ használók a budapesti kezelőhelyeken. Itt most megint elmondanám, hogy mivel az ifjúságot célzó addiktológiai ellátások nem nagyon képviseltetik magukat az adatgyűjtésben, lehet, hogy ők más típusú populációkat, a más szolgáltatásaikkal, vagy az igény jobban a fiatalok igényeire szabott szolgáltatásaikkal képesek más szerhasználókat is bevonni. Nekem kérdés, hogy mik az itt lévők tapasztalatai ezzel kapcsolatban. Aztán a szintetikus kannabinoid használók, kannabisz használókkal történő összevetésében láttuk, hogy mennyire korai életkorban történik meg az első szerhasználat, milyen magas a szülők nélkül élők aránya, és a korábbi kezelési események gyakorisága is érdekes volt. És hát persze van egy több olyan csoport, populáció, akiket el sem érnek a kezelési ellátások. Kérdés, hogy nekik milyen kezelési igényük lenne, és hogy
hogy a meglévő szolgáltatásokkal ezek hogy lehetnének kielégíthetőek, vagy hogy kéne a meglévő szolgáltatásokat fejleszteni, hogy őket is elérjük és kezelésbe tudjuk vonni. Köszönöm, én most ennyit tudtam összerakni erre a mai alkalomra. Nagyon örülnék, hogyha vannak itt olyan szolgáltatók, akik struktúrált kezelési beavatkozást nyújtanak szerhasználóknak, és még nem jelentenek a TDI jelentésben, hogyha kapcsolatba lépnének velem, és beszélnénk erről egy kicsit, és a weboldalunkon megtalálják az éves jelentésünket és egyéb területspecifikus információkat. Ó, és amit bele se raktam az előadásba, bocsánat, van egy weboldalunk, amit még hivatalosan nem mutattunk be, ellátáskereső.hu, itt elég releváns is. Ide próbáltuk egy tavaly nagy munkával összegyűjteni a hazai ellátó, szociális és egészségügyi ellátó szervezeteket, akik droghasználókat látnak el, prevenciós szervezetek is bekerültek az adatbázisba. Itt mindenféle elérhetőségük kereshető, térképesen lekérhetőek az adatok. Ez nyilván az ellátóknak is segítség tud lenni, hogyha tovább akarják irányítani a klienseiket. Kutatóknak, ha azonosítani akarnak ellátóegységeket, és hát az általános népességnek, aki ellátást keres magának. Ha itt is kérésem, hogyha van olyan szervezet, aki nem találja magát az adatbázisban, annak ellenére, hogy kb. 500 szervezetet felkerestünk tavaly, e-mailben és telefonon is, azt kérem, hogy lépjen kapcsolatba velünk, és nagyon örülnénk, hogyha mindenkit tartalmazna ez az adatbázis, aki ellátást nyújt, hogy a szeretest igénylők könnyebben megtalálják Önöket. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen. Van olyan, aki még a kerekasztal előtt úgy érzi, hogy mindenképpen kérdezne valamit Annától. Én nekem egyébként volt két gondolatom, ami talán itt az adatoknak a nagyon informatívsága mellett talán torzít. Az egyik az, hogy nagyon sok esetben a designer használóknak olyan rossz minőségű kannabiszt bepermetezve szintetikussal adnak, amiben éppen csak annyi THC van, hogy a vizeletéből kimutatható legyen, de Isten igazából a hatóanyag az maga a szintetikus szer, viszont a rendőrség, amikor eljárást kezd, akkor THC miatt küldi. Tehát, hogy akkor végül is ő nem a kannabisz kategória. A másik meg, hogy látjuk azt, hogy Budapesten tehát a túlnyomó többség elterelés miatt jelentkezik a 18 év alatti, miközben amennyiben valaki 2 gram alatti célistás dizájnert fogyaszt, akkor a szabálysértési hatóságnak nincsen elterelésbe küldési lehetősége, hanem pénzbüntetés vagy közmunka. Most ezt már egy több helyen javasoltuk, hogy ezen kellene változtatni, mert hogy tulajdonképpen pont ők azok, akiknek ez még ilyen korai kipróbálás körüli dizájner használósága elindul, és akkor ő mondjuk kap pénzbüntetést vagy közmunkát, ami meg akkor így, tehát tulajdonképpen pont nem azok kerülnek nagyon sokszor elterelésbe ilyen szinten, akik még tényleg ott vannak, hogy értelme lenne igazán akár egy megelőző felvilágosító szolgáltatást csinálni. Ez biztosan ez kicsit módosítaná, hogyha ezt látnánk pontosan, hogy egyébként valójában a hatóanyag hat-e, vagy szóval a kimutatott anyag hat-e, vagy a hatóanyag az más egy-egy szerbe. Csak annyi, hogy igen, az összes kliens bemutató adatoknál ez abszolút torzíthat valamennyit, bár nem tudom, hogy mekkora ezek arányai, mi keveset hallunk arról, hogy kanabiszt impregnálnának inkább dohányt, vagy egyéb növényi törmelékeket, de elképzelhető, hogy ez is nagyobb számon előfordul. Viszont ugye direkt azért a nem eltereleteket néztem a szertípus szerinti bontásnál, mert ott lejön ez a torzító tényező, hogy a kanabisz visz mindent, és jobban a problémás mintázatokat adják ki az adatok. Köszönjük szépen. Ha másképp nincs akkor kerekasztal előtt egy dolgot mondanék, hogy azt nem mondtam, hogy szeretnénk felvenni a kerekasztalokat is, a beszélgetéseket is. Nyilván sokan vannak, akik nem tudtak most eljönni, és hogy ők is hozzáférhessenek. Ha valakinek nagyon nagy gondja van ezzel, akkor nem tudunk mit tenni, hagyja el a termet. Aki hozzájárul, ő maradhat. És akkor most a... Nem volt? Én vagyok az elnök, és most azt mondták, hogy helyezze magamat szolgálatba.
A másik, hogy akkor most a kerekasztal kezdődne, a gyermekbetegségeiről a serdülő ellátásnak beszélgetnének Urai Gergely, Orsolicsi Zénó, Balcsik Zsolt, Tóth Roland és Gondi János, úgyhogy, és Barnára fog velük beszélni, szerintem erre ide a szélére ülj. Adok mikrofont, és akkor lesz két mikrofon, úgyhogy foglaljatok helyet, és kezdjük. Másikat azt már... Egy-kettő. Egy-kettő. És most szól. Na hát, én is jó napot kívánok mindenkinek, szervusztok. Jó lehet ezt hallani? Mert kicsit nekem olyan visszhangos. Jó, majd jelezzétek, hogyha hanggal valami van. És a másik mikrofont azt majd mindig továbbadjuk, jó? Tehát technikailag úgy fog kinézni, hogy másfél órá van a kerekasztal beszélgetésre, de mint ahogy láttátok ti is a kiajálóban, a szervezők bele is írták, hogy a kerekasztalban ugye reflektálnak a szakemberek a kutatási eredményekre a közönség aktív bevonásával. Tehát ez, azt gondolom, hogy ez akkor történjen úgy, hogy mivel videókészülés közben nem tudnánk mindenkinek a mikrofont eljuttatni, hogy mi mondjuk beszélgetünk egy óra 10 percet, és akkor a maradék 20 percre pedig felajánljuk a lehetőséget, hogy a közönség is kérdezhet és aktívan bevonódhat. Igen. Hát, hogyha másfél óra van, és mit mondtam? Nem azt mondtam? Egy óra 10 percet, és utána a 20 percet beszélgetünk. Na, oké. A másik gondolatom, az Anna részben nagyon megkönnyítette a dolgunkat, mert konkrét kérdéseket fogalmazott meg, és én az ő eredményeihez is ilyeneket írtam, hogy jó, de hova, mikor, miért, tehát hogy egy csomó dolog nyilván itt felmerült bennünk, amiket itt most fel tudunk majd tenni szépen sorban. Még előtte arra gondoltam, hogy bár nyilván van az embernek egy olyan érzés, hogy itt mindenki ismer mindenkit, meg állatira tudja, hogy a másik milyen intézményben dolgozik, hogy fussunk egy olyan bemutatkozó kört maximum 3 percben per fő, ahol ki elmondja azt, mivel jellemzően komplex intézményeket képviseltek, hogy ehhez a témához tulajdonképpen mi a legerősebb kapcsolódása, mik azok a típusú szolgáltatások, programok, amiket itt érdemes csak felvillantani, tényleg 3 perc lesz egy emberé. És mivel az régi mániám, hogy ezek a találkozók, nem tudjuk még, mi lesz a nap végére, hogy milyen pozitív üzenettel fogunk felállni, ugye? De hogy az elején mindenképpen legyen valami, azt kértem még tőletek, hogy mondjatok el egy olyat, ez a 3 percbe férjen bele, egy olyan sikersztorit ezen a területen, ami az elmúlt órákban, napokban, hetekben történt veletek. Jó? Mehet az első. Kezdheti bárki. Jó, akkor kezdem én. Üdvözlök mindenkit, én Tóth Roland vagyok, a dr. Farkasinszky Terézia Rehabilitációs Centrumnak a vezetője, itt elsősorban a gyerekrészlegnek a koordinátora. Amióta megnyílt az intézmény 2015 óta, mi elsősorban 18 év alatti fiúkat látunk el. Ott van rehabilitációs programunk, ami 4 és 6 hónap közötti, de ilyen 6 hónap az előirányzott. Itt a hozzánk bekerülő fiúknak a nagy részével, így a viselkedésükkel szoktunk dolgozni, erre irányul a program nagy része, pedagógia, amivel még így foglalkozunk, az is egy jelentős részét képezi a programnak, illetve így a drogviszonyukkal próbálunk a fél év alatt előre jutni a családoknak, így az aktív bevonásával. Hát így nagyjából így bemutatkozásnak én így ennyit tudnék így elmondani. A sikertörténet pedig így az utóbbi hetek, hónapokban, az talán az, hogy így az év elejétől kezdve megint eléggé sok jelentkező van így a gyerekrehabra, ami mondjuk így a tavalyi évnek a második feléhez hasonlítva, tehát hogy így ezt így le is kopogom, így folyamatosan érkeznek megkeresések, és hogyha már így a témához csatlakoznom kell, akkor az, hogy eléggé sok fiatal jön kis falvakból, meg szegregátumokból is próbálnak családsegítősök, meg szociális munkások eljuttatni hozzánk gyerekeket. És most így azt tudom mondani, hogy a fiúknak így a 20-30
30%-a az ilyen településről, meg ilyen helyről jött, és hogy a többségük az már több mint egy hónapja, majdnem kettő ott is van, tehát hogy meg is tudjuk őket tartani. Ez így ebből a szempontból mindenféleképpen egy ilyen siker. És most éppen telített a ház, ez azt jelenti? Nem, abszolút nem. Tehát, hogy ez tehát nem azt jelenti. Helyek. Vannak helyek, hogy ne, tehát helyek mindig vannak. Igazából most így, ami nehézség az a kollégáknak a keresése nálunk, tehát, hogy így az embereket találni. Oké, okay. Jó, köszönjük szépen. Ki a következő? Zénó. Szerbusztok, Orsadi Zénó vagyok, a Ráckereszt úr tínédzser, a HAB-nak szakmai vezetője. Hát mi elég sokat egyeztetünk a Rolanddal. Ráckereszt úron 2015. december 1-én nyílt meg a rehabilitációs otthon, és elég sokat dolgoztunk együtt. Ugye ez a két rehabilitáció szinte egyszerre, vagy egy évben nyitotta meg kapuit. És hát, bár ugye az volt a kérdés, vagy a felvetés, hogy egy sikersztorit mondjunk, és jó lenne ezzel zárni a napot, majd próbálom. De az elmúlt három évnek nagyon sok negatív tapasztalata volt, és nagyon nehéz volt. És most érzem egyedül azt, vagy először azt, hogy kezd jó lenni ez a dolog, amit annak idején kitaláltunk, és ami elindult, és végigszenvedtük ezt a három évet. Most érzem azt, hogy valóban van létjogosultsága, vagy van terápiás közösség nálunk, és most éppen én is azt tudnám megjelölni, mint sikert, hogy most jelenleg 10-12 fővel működünk stabilan, kiszámíthatóan. Nagyon jó terápiás közösség van, és már várólistánk is van, tehát egy 4-5-6 fiú is folyamatosan jelentkeznek. Eddig egy nagy átjáróház volt az egész, nagyon nagy fluktuáció volt. Tudok ilyen horror sztorikat is mesélni, sajnálom, hogy nem írtuk le ezeket. Tehát volt olyan is, hogy mentő megáll a rehab előtt, kilökik a gyereket, hogy hoztunk egy gyereket, vagy a felvételén derül ki, hogy a gyerek az nagyon nem akar itt maradni. Tehát mindenki szeretné, hogy ez a gyerek ott legyen rehabon, de ő valójában nem akar semmit. És azt érzem, hogy ez a három és fél év most hozza meg a gyümölcsét. Tehát amikor már úgy tudnak rólunk az ellátások, tudnak rólunk családsegítők, gyermekjóléti kollégák, lassan már iskolák is egyre többen. Tehát most kezdődik el, azt gondolom, hogy a valódi munka, eddig ilyen tapogatózás volt, hogy most mi is vagyunk, mi próbáltuk egy öndefiníciót is folyamatosan megfogalmazni, hogy egy ilyen magas küszöbű prevenciós intézmény, vagy egy átjáróház. Tehát, hogy most azt gondolom, hogy kezd egy ilyen tényleg színvonalas munka kialakulni. Oké, köszönjük. Üdvözlök mindenkit. Én is Urai Gergely vagyok, a Fővárosi Gyermekvédelmi Területi Gyermekvédelmi Szakszolgálat Szakértői Bizottságát vezetem. Ez nekünk az a feladatunk, hogy a családjukból kiemelt, illetve már a szakellátásban nevelkedő gyerekeket vizsgáljuk, javaslatot tegyünk a további sorsukra. Természetesen ez az éves szint, ez a 400-500 új bekerülő között nagyon sok olyan gyerek van, aki szerhasználattal érintett, illetve akik már szakellátásban nevelkednek az ő esetükben, és hát elég komoly problémát jelent az ő elhelyezésük elsősorban megfelelő olyan helyre, ahol tényleg a szükségletüknek megfelelő ellátást kapják. Erről gondolom majd lesz szó a későbbiekben. Az előző életemben szintén a gyermekvédelemben alapellátásban dolgoztam, tehát hogy van valamennyi rálátásom arra, hogy így az alapellátásban mi történik, és akkor kaptam azt a nehéz feladatot, hogy valami pozitívat, ugye? Hát én is tudnék ilyen általánosabb jellegűt, hogy így a szakmai munkában így egyrészt a szakemberek szintjén is, tehát hogy van egy úgy tűnik egy stáb, ami így egy jó minőségű stáb, ami most így fölállt. Azon túl meg eszembe jut ilyen konkrét eset, amikor 13 éves többek közt szerhasználó gyereket sikerült soron kívül eljuttatni olyan helyre,
ahol védve van saját magától, meg sok minden mástól is. Ebben persze benne van az is, hogy soron kívül ez a normális. Tehát, hogy így egyéni lobbik alapján eljuttatni valakit, az lenne jó, hogyha ez ilyen így menne, és akkor úgy szebb lenne a történet. Soron kívül az azt jelenti, hogy annak volt köszönhető, hogy elég jól ismerted a szakembereket, akikhez fordulni tudtál? Vagy? Hát lobbiztunk, tehát, hogy bizonyos ellátóhelyeken hosszú várólisták vannak, és akkor versenyeztetjük a gyerekeket, hogy ki a veszélyeztetettebb néha. Uh-huh. Tehát, hogy igen. Uh-huh. Jó, köszönöm. De hogy ez sikerült. Uh-huh. Köszönöm szépen. Balcsik Zsolt vagyok, az Egészségdok Alapítványt képviselem. Az alapítványnak három intézménye működik pillanatnyilag, és a székesfehérvári az, ahol ugye gyermek és ifjúság addiktológia gondozót működtetünk, és akkor ez az apropója, vagy ez az a szegmens, ami most aktuális. Integrálva van a többi ellátási formába, tehát vannak egészségügyi, szociális alap és szakellátások, és akkor ugye a stáb szinten is, meg szakmai program és működés szintjén is integrálva van, gyakorlatilag ugye az ellátottak szükségleteihez igazodva. Ilyen nagy vonalakban körülbelül, hát nem tudom, pontosan 25-30 ellátottunk van. Az ellátás intenzitása az nyilván személyi szükség, tehát személyi szükségletekhez igazodik. A család minden esetben bevonásra kerül, hát hogyha esetleg valami miatt fizikailag nem lehetséges, mert mondjuk állami gondozatról van szó, akkor nyilván a pszichoterápiában, tehát apaképpel vagy anyaképpel történő munkával. Hát sikerélmény. Tulajdonképpen nagyon nehéz volt a kérdés az elején, mert így egyáltalán, hogy milyen sikeres, rájöttem, hogy rengeteg sikerélmény van, és ez annak köszönhető, mivel ez egy új terület, gyakorlatilag ami nehézség szembe jön, az mind a fejlődés lehetőséget hozza. Tehát, hogy nincs igazából olyan, amire azt mondanám, hogy ne tanulnánk, és nehéz helyzet, és innentől kezdve meg valahogy így elkezdtek tódulni az agyamba a jobbnál jobb történetek. A legfontosabb az az együttműködés kialakulása, a nyitottság Fehérváron, pedagógusok, pártfogók, gyermekvédelem felől, rendőrség felől, önkormányzat felől, tehát hogy ezek ilyen elég fontos és hasznos történetek, és hát talán van egy ilyen tendencia, egy ilyen 5-6 évvel ezelőtt egy kicsit szkeptikusak voltunk, mert ez a drog kérdés, ez mindig ilyen hiedelmekkel, meg mit tudom én, mikkel, ezt nyilván nagyon jól tudjátok, nehezített sztori volt, és akkor mostanra így a helyét talán valamiféle nyitottság kezdi átvenni, és ennek mentén egy csomó jó együttműködést lehet kialakítani. Okay, köszi. Jó, oké. Okay. János? Köszöntök mindenkit. Gondi János vagyok, a Budapesti Tiszta Jövért Alapítvány vezetője. Ma ebben az évben lesz 20 éves az alapítvány, és nagyon röviden, hogy mi alapvetően mindig a serdülőkkel foglalkoztunk, kezdetben kizárólag prevenciós tevékenységek kapcsán, és 2006-tól alacsony küszöbű szolgáltatást nyújtunk nekik, elsődlegesen parti service programunk 5 éve működik Zugló legnagyobb szórakozó helyén, és hát a mai napig is többfajta prevenciós tevékenységet is próbálunk működtetni. Ami 2016-ban történt, hogy elkezdtünk egy ugyan még nem befogadott ambuláns ellátást szintén zuglói székhelyel, droghasználó serdülők számára. Gyermek és ifjúság pszichiátert vontunk be a munkákba a heti 10 órában, és az első év, hát valójában 2017 az egy ilyen tesztév volt, és 18 februárjában adtuk be a NEAK korábbi OEP befogadási kérelmünket, hát arra még nincs válasz, de bízunk benne, hogy az április
tegnapi ülésen ez majd meg fog történni, legalábbis pozitív módon, de tapasztalatunk van már, hiszen az elmúlt 2 évben, bár ilyen csökkentett üzemmódban, és részünkről a jó hír az, hogy így is tudunk azért valahogy működni, hogy úgy fejlesztettük a szolgáltatást, hogy a stáb kiegészült klinikai szakpszichológussal. Ennek persze volt egy olyan oka is, hogy a gyermek pszichiáterünk épp elment szülni, és akkor kellett egy hirtelen gyors megoldást találnunk, és a gyermek pszichiáterünk havi egy alkalommal tud nálunk a stábban dolgozni. Egyébként a csapatról annyit, akikkel nagyon szeretek együtt dolgozni, hogy pszichológusok, szocmunkás, addiktológiai konzultáns, pedagógus, mentálhigiénés stábot képzeljünk el. És hát a intézmény szintjén, illetve maga a szolgáltatás szempontjából az mindenképp siker számunkra, hogy az elmúlt időszakban jelentősen megnőtt a hozzátartozók megjelenése a szolgáltatásban. És emiatt az egyik kolléga, aki kifejezetten ezen a területen rendelkezik tapasztalatokkal, szinte az ő félállását el is viszi ez a dolog. Egyéni szinten eszembe jutott egyébként már, hogy a bekerülő fiatalok kapcsán, hogy mi az utóbbi időkben tényleg elkövettünk helyi szinten mindent, amiről Zsolt is beszámolt, hogy milyen fontos az együttműködés, a különböző szereplőkkel való kooperáció, hogy a TEGYESZ intézményekkel elkezdtünk dolgozni 2 éve, Pest megyében és Budapesten is, és szinte a kezdetektől volt egy fiatal lány, akkor 15 éves volt, aki terápiába járt a gyermekpszichiáterünkhöz, és egészen jó állagú lett a közel 1 éves folyamat után, és hát közben hát nagyon terhelt családból származott, tehát itt nagyon ismerem a sztoriát, de azért hoztam be őt most, mert úgy hallottuk, hogy a rehabban is volt kicsit, aztán persze visszacsúszott, és a legutóbbi kórtársegítő képzésre, amit kifejezetten gyermekotthonokban lakó fiataloknak szerveztünk, ott az egyik lányzó elhozta magával egyszer csak őt is, és kvázi így visszakerült hozzánk, és hát ismét szüksége van a segítségünkre, és nagyon helyes volt, ezt muszáj megosztanom, mert mikor bemutatkozott, akkor annyit mondott magáról, hogy ő 2 segítséget kapott az életben, egyiket egy szemétől, másikat meg az alapítványtól, és hogy ez ilyen nagyon-nagyon jól esett a kollégáknak is, hogy ezt ő így behozta. Köszönöm szépen. Szerintem az illendőség azért azt kívánja, hogy röviden reagáljunk az Annának arra a megjegyzésére, hogy nagyon kevesen jelentenek a TDI adattárba, ugye azok közül, akik 18 év alattiakkal foglalkoznak. Ti ugye jelentetek? Ha nem, miért nem? Igen, adom tovább. De, jó. Köszönöm. Jó. Nem jelentünk. És miért nem? Nem tudok rá most a választ adni, sajnos. Ezt most itt így bevallom. De nem kapacitás is probléma? Vagy? Nem. Jött ez így, hogy jelentenem kellene. Jelentek nagyon sokfelé, az a baj, lehet ez a gond itt igazából, hogy mindenfelé jelentgetek, meg mindenfelé írogatok, és akkor ez itt így elmaradt, tehát ez most így szégyellem is. Hát akkor most majd tudtok erről jó, majd a szünetben. Okay, köszönöm. Többiek, ti jelentetek? Csak röviden tényleg, hogy igen, nem, miért? Nem tudom megmondani őszintén, hogy szerintem nem egyébként, de így én azt látom, és egy kicsit így a statisztikákat, hogy, és ezt beszélgettük Tópéval is az előadás alatt, hogy azt tapasztalom, hogy tínédzsereknél még inkább oda kell figyelni arra, hogy hogyan, meg miket válaszolnak, mert abszolút ilyen fars dolgokat. Tehát amikor bejön egy tini, és azt látom mondjuk, hogy tényleg így behozzák a szülők, és rábeszélik, hogy neked itt jó lesz, hidd el, és te azért leszel itt, mert mi azt akarjuk. Utána a statisztikában meg azt mondja, hogy hát ő önként eltelt 2 hét, tök jól érzi magát, és akkor azt mondja, hogy önként jött ide. Tehát, hogy nem annyira hiszek a statisztikákban, de egyébként meg az együttműködésben hiszek. Igen.
Hát valójában mi az alacsony küszöb kapcsán nyilván jelentünk, és nagyon szívesen fogunk jelenteni, hogyha befogadást kap majd a szolgáltatásunk, de hogy ez még fel sem merült ebben az időszakban, hiszen ugye abban bízunk, hogy ténylegesen áprilistól befogadott gyermekambulanciaként tudunk működni. Egyébként most csak nehogy ilyen kellemetlenül érezzük már magunkat, mert hogy valójában nem is kapunk mi ez irányban így külön jelzést, tehát minket is meg lehetne keresni. Nyilvánvaló, tehát tudható az, hogy vagyunk a területen, nem sokan sajnos, tehát én örömmel fogadok én is minden megkeresést. Vagy van egy ilyen kommunikációs gép is, ugye? Uh-huh. Zsolt? Hát jelentés az, azt gondolom, hogy több szem, tehát hogy, na, jelentetek? Elég bonyolult a kérdés a fejemben. És mégpedig azért, mert tehát egyfelől mindig, vagy az esetek nagy részében van valami társult, pszichés, pszichiátriai jellegű zavar. Na most egy pszichiátriai jellegű zavar még egy felnőtt esetében is szenzitív adat. Tehát a személyes adatnál egyel még jobban védendő adat. Na most egy gyermek pszichés állapotára vonatkozó adattal kapcsolatban így direktbe nem. Egy más kérdés az, hogy természetesen az OEP felé a havi jelentésben mindig ugye azt tartalmazza a kötelező rekordokat, amiben megy a történet. Azon kívül pedig hát a TDI egy olyan dolog, hogy az egyéb ellátási formákban megy be rengeteg jelentés. És most én így konkrétan meg nem mondom, hogy abból a nagy adathalmazból mi az, ami 18 év alattiakra vonatkozik, és mi az, ami nem. Jó. Csak annyi, ez például rendőrsége volt múltkor egy ilyen megbeszélésünk pont ennek kapcsán, egy fiatalkorú elkövetés kapcsán, hogy itt eljárni csak az ellátott érdekében, tehát a gyermek vagy a fiatalkorú érdekében lehet, és ezt hát alaposan és tudatosan kezelve. Egy kicsit adnád a mikrofont az Annának, mert látom, hogy nagyon bocsánat, csak két mondatban reagálnék. A TDI jelentés egy anonim jelentés, tehát ilyen módon nem sértheti a kliens jogait, mivel személy azonosításra alkalmatlan adatok kerülnek be a rendszerbe, és kizárólag monitorozás céljára használjuk fel az adatokat. Én azt gondolom, hogy mindegyik szolgáltatóval itt kapcsolatban vagyunk, így vagy úgy. Valóban én megnéztem az adatokat, mielőtt idejöttem, és az Emberbarát Alapítvány Tini Rehabja az egyetlen, aki jelent eseteket a TDI-ben. Az egészségdok jelent, de csak felnőtteket, ott fiatal eset nem volt tavaly évben. Értem a szkepticizmust az adatokkal kapcsolatban, ugyanakkor, hogyha rendelkezésünkre állna megfelelő lefedettséggel az információ arról, hogy kik azok, akik különböző kezelésigénnyel megjelennek az ellátásban, milyen szociális hátterük van, milyen demográfiai jellemzők vannak, hogy alakul a szerhasználatuk, azért országos szinten sokkal inkább segítené a döntéshozókat, vagy az ellátó rendszer kialakításában élenjáró szereplőket, hogy úgy alakuljon az ellátórendszer, ahogy az igények változnak. Úgyhogy itt vagyok a kávészünetben is, az ebédszünetben is, nagyon szívesen felveszem a kapcsolatot az jelenlévőkkel. Köszönöm szépen. Mi is, legyen úgy. A következő dolog, ami felmerült szintén az előző előadásban, az egy jóval exaktabb kérdés, vagy a válasz is remélem, hogy exaktabb lehet, hogy hol vannak a lányok. Ugye itt felmerült az, hogy a kezelésben jutók, 18 év alattiakról van szó, a kezelésben jutók között magasabb az adatok szerint a lányok aránya. Azt hallottuk, hogy se Ráckeresztúron, se Szatymazon nincsenek lányok, ugye? Hol vannak a csajok? Tehát a János elmondott egy példát, ami egy személyes történet volt, ebben pont egy lány volt, és ebben az ambulancia-szerű szolgáltatásban, ami nálatok van, ott ezek szerint vannak, és jönnek is.
Egyébként jelenleg nagyobb arányban vannak fiúk, és én most a múlt évi adatokból tudok így nagyjából kb., de hogy így stimmelnek, hogy úgy emlékszem, hogy az összes 18 év alatti, aki bekerült a szolgáltatásunkba, illetve szolgáltatásainkba, az olyan 50-60 körüli fő volt, plusz egy olyan közel 20 fő hozzátartozó, és az elmúlt évben, abban biztos vagyok, most nem tudom ezt pontosan megmondani, de nagyobb arányban voltak jelen fiúk. Érdekes volt, hogy 17-ben, mikor hát valójában akkor indult, akkor így több lány jelent meg. Nagy többségük egyébként gyermekotthonokból, és hogy ott mindenféle társult problémák voltak, és most az utóbbi időben kevesebb. Az elterelésben is jelentősen több, hát ezt tudjuk. Most például egy csoportban van 5 fiú, 1 lány, de múltkori csoportban 8 fiú. Tehát hogy ilyen, azt gondolom, ilyen 10-20%-a nálunk jelenleg a lányok aránya. Van néhány lány, inkább azt a kérdést dobnám csak így föl, hogyha van rehab fiúknak, akkor a lányokkal. És ez saját tapasztalat, tehát ugye ez tapasztalat, hogy volt olyan, ráadásul egyszerre 2 lány volt, akit el kellett helyeznünk rehabra, és tovább gondozni, és nem lehetett őket egy helyre, mert hogy ők ugye ismerősök voltak, és hogy nem volt túl javalt ez terápiás szempontból. Nagyon nehéz volt. Tehát úgy tudtuk, ha jól tudom, az egyik Pécsváraddal, de a másik pedig el se jutott, és ott az emberbaráttal beszéltünk valamiről. Szatymazzal is időnként ez feljön. Na most, ami mondjuk ilyen személyesebb történt az egészségdok részéről, hogy 2 éve van benn, és többször megfutottuk kapacitásbefogadásra a lány rehab történetet, az így nem nagyon lett belőle semmi, tehát maradt pusztában a kiáltó szó. Most, ami van, az egy 10 ágyas duálosra való befogadás van beadva. Lehet, hogy áprilisban lesz belőle valami, lehet, hogy nem. Az koedukált lenne mindenképpen, ha befogadásra kerülne. Ami meg egy ilyen személyes történet, hogy ilyen szerhasználat kapcsán az ilyen benzodiazepin típusú dolgok, azok eléggé, tehát hogy igazából talán még problémaként sem jelennek meg sok esetben házi orvosoknál sem, mert hát anyuka szedi, mondjuk akkor ez egy ilyen mintává válik, persze lányom ideges vagy, akkor ebből vegyél be anyujéból felett, ez meg sem jelenik statisztikában, és akkor ugyan tinédzser korban, ha túl sok probléma van, már pedig ez úgy előfordulhat, akkor ez így rutinná válik, és akkor már is ott van az, hogy ilyen típusú függőség van. Szóval, ja. Gergő, hova lobbizzátok be a lány? Hát a szakellátásba kerülésnek abszolút esélyegyelőség van, sőt, hát régebben azért, hogy azt láttuk pont a tavalyi statisztikákból, hogy mindig azért a fiúk nagyobb számban kerültek be, most már ez a különbség, ez lassan eltünedezik. A szerhasználó lányok, legalábbis akikről nekünk tudomásunk van, legalább olyan számban vannak jelen, és hát azok a lányok, akik szerhasználattal érintettek, ők azért azt lehet mondani, hogy talán veszélyeztetettebbek is, hiszen a felnőttek általi szexuális visszaélés áldozatává válásnak az esélye jóval nagyobb. Az meg, amit a János mondott, hogy így talán most kevesebben vannak szakellátásból, azon nagyon nem csodálkozom, mert hogy, amit az elején mondtam, hogy a speciális szükségletű, tehát a diszociális, pszichés, pszichoaktív szerhasználó gyerekek ellátására szakosodott intézmények, hát hogyha így nagyon finoman szeretnék fogalmazni, bajban vannak mindenféle tekintetben, és hogy igen magas azon gyerekek száma ezekben az intézményekben, akik nem tartózkodnak bent, tehát hogy szökésben vannak, és hogy egyáltalán csodálkozom azon, hogy csökken sajnos a számuk. Igen. És amikor rehab fele kellene helyet keresni valakinek, akkor, és lányokról van szó, akkor mi a teendő? Igen.
Ezt majd még egyeztetem, ezt a választ nem. Hát, szóval, hogy fiúknál jóval inkább vannak ilyen intézmények, lányoknál inkább az úgynevezett központi speciális, ez ami teljesen zárt intézmény, ez konkrétan mondjuk Esztergom, de hogy az valóban egy jóval problémásabb, nem mint hogy a fiúké nem lenne az, de hogy a lányoké lehet, akkor ettől még problémásabb. Vannak speciális gyermekotthonok, ahol elvileg kellene ilyen problémával foglalkozni, azt majd esetleg később, hogy ez milyen típusú ez a munka, szakmai munka, az inkább továbbadom. Ehhez? Ehhez csak egy ilyen inkább hangosan gondolkodás, tehát hogy gyermekvédelem az ugye igazából valószínűleg arra való, hogy a családot pótolja, és nem a betegség kezelését. És akkor ilyen szempontból gyakorlatilag ugye azt mondja az egészségügyi jogszabály, hogy egészségügyi, tehát betegség megelőzését, gyógyítását csak ugye az egészségügyért felelős szakigazgatási szerv által kiadott hatályos működési engedély birtokában lehet. Tehát hogy ezt mondjuk inkább azt mondjuk, hogy a gyermekvédelem az egyetlen szamáraló helyett, ami esetleg valamit így pillanatnyilag tud ezzel kezdeni. És ez azért is érdekes, ugye, mert amikor itt a lakhatási kérdés szóba került az Anna előadásában, akkor hallottuk azt, hogy 59% ugye nem a szüleivel él azoknak a klienseknek, a 18 év alatti kliensekről van szó, akik szintetikus kanabinoidok használata miatt kerülnek be a rendszerbe. Tehát, hogy jó. Oké. Tegnap, amikor... Még ez lehet? Igen. Még csak egy rövid gondolat, hogy tehát Ráckeresztúron is valóban csak fiúk vannak és férfiak, a felnőtt és a tinédzser ellátás. De én úgy tudom egyébként, hogy az Emberbarát Alapítványnak a serdőrő részlege, az koedukált. Pont a héten találkoztunk velük, és akkor azt mondták, hogy ők lányokat is fogadnak, tehát ez az egyetlen, ahova most, és Pécsfelad is. De hogy most akkor én ezt meghallottam egyébként ebből a statisztikából, mert mindig azt gondoltam, meg azt gondolom, hogy ugye a felnőtteknél, 18 éven felülieknél 10 kliensből mondjuk 7-8 fiú, 2-3 lány, de hogyha tinédzsereknél, serdülőknél ez az arány, ez nagyjából kiegyenlítődik, akkor hát ez a következő feladat az ellátórendszernek a bővítésénél, vagy fejlesztésénél, hogy a lányrehab megnyitása lassan, akkor aktuális lesz. Én a koedukált rehabokban annyira nem hiszek, de hogyha külön lehetne létrehozni, azt hiszem, hogy Dunaújvárosban is van erre, vagy volt erre próbálkozás, meg talán ti is gondolkoztatok ebbe, Zsolti, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez lehet a következő ilyen nagy feladat. Viszont addig jó lenne, hogyha a fiatalkorok járóbeteg ellátását lehetne még fejleszteni, mert a rehabok egy ilyen elszigetelt pontként vannak most nagyjából jelen, és se bemenet, se nagyon kimenet nincsen a rehabokból. Tehát, hogy sokkal, sokkal fontosabb lenne most, vagy legalább annyira fontos, inkább így fogalmazok, a járóbeteg ellátást fejlesztése. A koedukált Tinivel így mi is így eljátszadoztunk a gondolattal. Én az első két évben ezt a kérdését a Jánosnak mindig nagyon negáltam, tehát hogy hagyjon engem ezzel békén, hogy koedukált. De aztán így az Alizzal gondolkoztunk ezen, hogy abban a környezetben, amiben mi dolgozunk, ezt hogyan lehetne megoldani. És hát nálunk a felnőtt részleg az koedukált. És így mi azt a, hát nyilván ez nem elégíti ki a szükségleteket, de hogy azt a megoldást próbáltuk így találni, és voltak időszakok ilyen, akár a tavalyi évben így, majdnem a tavalyi év végig, ami így tudott működni, hogy a felnőtt részlegen, amikor vannak női ellátottak, akkor oda tudunk felvenni 16 éves kortól lányokat. Azonban ezek a lányok
bizonyos ellátásokat, vagy bizonyos szolgáltatásokat, meg beavatkozásokat a tini stábtól, meg a tini részlegtől kapnak meg. És így ugye a két részleget, mert hogy egy épületben vagyunk Szatymazon, a felnőtt meg a serdülő részleg, és hogy így a két stábnak a működését is így próbáltuk így minél közelebb hozni egymáshoz, hogy így egymás működését segítsük, és akkor így tudunk olyankor biztosítani 18 év alatti lányoknak, 16 év fölötti lányoknak ellátást, amikor vannak női ellátottak. Tehát, hogy ugye volt egy időszak tavaly évben, meg tavaly előtt, amikor nagyon sok nő jelentkezett a felnőtt részlegre, és akkor ugye tudtak oda jönni lányok is, de hogy ez nyilván ez nem a legjobb megoldás, ez az, amit így most jelenleg így tudtunk így kitalálni, vagy így reagálni. Köszönöm. Szatyma az 2015-ben nyílt meg, ugye? Jól mondom, 4 éve most már lesz nyáron, és már akkor az egyik első interjúban azt mondta akkor még Arany Zoli, hogy gyakorlatilag kilátásban van, illetve elkészült, már fiókban van egy olyan tervezet, ami ezt a nagyon régi nincs bemenet, nincs kimenet típusú problémáját a ifjúsági addiktológiai ellátórendszernek meg tudná hosszú távon oldani, és hogy egy 6 milliárdos EFOG pályázata az, aminek a keretében ez megoldható lenne. Most nem fogom megkérdezni, hogy ez megvalósult-e, mert van egy gyanúm. Ennek az volt a neve akkor, hogy rettenetes rövidítése van, hogy GYMERKOK, de mindjárt megmagyarázom, ez a Gyermek és Ifjúsági Mentálhigién és Regionális Koordinációs Központoknak a rövidítése, és Vetró Ágnes gyerekpszichiáter nevéhez fűződik egyébként ez a fejlesztési koncepció, és ez egy nagyon átfogó koncepció lett volna. Például olyan feladatoknak a megoldására törekedett volna, itt néhány pontot kiírtam magamnak, hogy legyen kapurendszer. Tehát mondjuk először még ne a kimenetről beszélünk, hanem a bemenetről, a bejutásról, amit itt emlegettetek. Tehát ugye a rászorulók ugye minél hamarabb megfelelő ellátást kapjanak, adekvát ellátást kapjanak. Ki hogy éli ezt most meg a saját intézményénél, hogy ez a bemenet, ez hogyan működik, hogyan működhetne jobban? Hát szívesen beszélek. Ezt nem adunk most, hogy maradjon nálam is. Így házon belül, ami nekünk így fehér folt a házon belüli működés kapcsán, hogy ténylegesen nagy szükség lenne arra, hogy a gyermekpszichiáter folyamatosan elérhető legyen. Ezt most nem tudjuk biztosítani. Ennek ugye főleg anyagi okai vannak, bár úgy hallottam, hogy János lehet, hogy jobban tudod, hogy 38 gyermekpszichiáter van az országban. Kérdés, hogy abból a 38-ból hánynak van addiktológiai szakmai tapasztalata, és hát ilyen szempontból ez egy nagyon, ha már a fehér foltokról beszélünk, ez azért egy nagyon kicsi létszám. Ugye itt Budapest... Bocs, hogy beleszólok, csak most a saját gyerekpszichiáteretekről beszéltek, igen, vagy beszélsz, és ez úgy függ össze most a bemeneti problémával, hogy gyakorlatilag ő az, aki először találkozna hozzátok. Nem feltétlenül, de ugye azért az esetek jelentős részében jó, hogyha megnézi az orvos, vagy klinikai szakpszichológus, de ők fontos, hogy konzultáljanak. De hogy kerül hozzátok az, akit majd megnézne a pszichiáter, ha lenne elég idő rá, meg kapacitás? Ami változás volt az első évhez képest, hogy amit említettem is már, hogy egyre több szülő kerül velünk kapcsolatba. Egyébként a kerületi családsegítővel való intenzív munkánk is azt eredményezte, hogy onnét is többet delegálnak. Néhány intézmény szintén aktívan részt vesz ebben, említhetném a Nyírő, mint ugye felnőtt osztály, vagy akár az ambulancia rész, a Kékpont. Néha kapunk hívást akár így a Pest megyei intézményekből, gyermekekkel foglalkozó intézményekből, tegyezből, de a legnagyobb arányban a szülők révén kerülnek be. Ugye ezért is nagyon hangsúlyos az, hogy a szülő hozzá, és elsődlegesen az anya, tehát mondhatnám azt, hogy 98%-ban az anya keres meg minket, ugye az nagyon ritkán van, hogy maga a serdülő jelentkezik, hogy neki problémája van. És ezért mondtad azt, hogy ez egy örvendetes adat, hogy tavaly már több volt, aki hozzátartozói konzultációban részt vett, tehát nem csak beadja a gyereket, hogy javítsátok meg, hanem ő maga is
bekerül ebbe a rendszerbe. De hogy a bemeneti oldal, hogy ami igazából legfontosabb lenne, és itt az egész gyermek addiktológiai ellátásról, ha beszélünk, hogy sajnos nem beszélhetünk rendszerről jelen pillanatban, ugye ezt mindnyájan jól tudjuk, és az első belépési pontok ténylegesen az ambulanciák tudnának lenni. És ehhez ugye az egy nonsens számomra, hogy ez így alakult, és persze örülünk, hogy vannak gyerekrehabok, de hogy eltelt azért már 4-5 év. És hogy itt tartunk, hogy jelen pillanatban például a fővárosban sincs egy ilyen ambulancia, iszonyú nagy igény lenne rá, azt gondolom. És ugyanígy, ugye itt a központi régió meg kevésbé támogatható manapság, de hogy az, hogy osztály sincs, ugye ezt is nagyon jól tudjuk, hogy ez az ellátási lánc annyira hiányos, hogy az elkeserítő. És hogy igazából, ha azt gondolom, hogyha tényleg fontosak lennének a fiatalok, a döntéshozók számára, akkor ilyet nem szabadna megengedni, hogy van egy ilyen kezdeményezés, hogy valamit kezdünk a függő fiatalokkal, és nincs kialakítva mai napig a hozzávezető normális útvonal, azért az tényleg felháborító. Igen, és akkor? Hát Szegeden én nekem a legjobb tudomásom szerint így a klinikának annak sikerült ebben a pályázati rendszerben így elnyerni a támogatást, és hogy majd valószínűleg, nyilván nem tudom, hogy milyen kifutással, biztos, hogy évek, de hogy meg is fog valósulni valami a klinikai tömbben. Itt osztályos ellátásról beszélünk. És milyen pályázatra utalsz? Amiről te beszéltél, ja, erről az FOP, erről okay. A 6 milliárdosról. Okay. Erről beszélek. De hogy így jelenleg Szegeden és környékén így ennyi. Én többről így nem tudok. Hát hozzánk úgy kerülnek a fiatalok mindenféle csatornán keresztül. Tehát leginkább azt gondolom, hogy a családsegítő, a gyermekjóléti központokon keresztül, a speciális gyermekotthonok, vagy ugye gyermekotthonokból, vagy gyermekvédelmi gyámoktól, a tanárok, osztályfőnökök, tehát hogy így mindenki, aki belekeveredik ebbe a rendszerbe, és hallott rólunk, ő próbálja lejuttatni valamilyen módon a gyereket. És ugye mi ezt úgy oldottuk meg, hogy akik a felnőtt rehabra, ugye megállapodási szerződésben vagyunk, néhány ambulanciával, alacsony küszöbű szolgáltatással, az ottani munkatársakból kijelöltek mondjuk egy vagy két főt, aki a tinédzser előgondozást és felvételit is felvállalja vagy csinálja, de hát ez ilyen erőn felüli saját vállalás. Tehát most ez most így működik. Jó lenne, ha lenne. Legalább a két rehabnak kéne, azt gondolom, legalább 6-8 vagy 10 olyan serdülő ambulancia. Ha már Arany Zolit megidéztük, tehát ilyenek jutnak eszembe, hogy azért az a gyerek pszichiátria, ami így az addiktológiától vagy a függőségektől eléggé el volt zárkózva, ez egy örvendetes dolog, hogy ilyen nyitásba kezdett az addiktológia felé, még ha ilyen EFOP-ok meg egyebek is ebben nyilván tudnak segíteni. De azért azt gondolom, hogy alapvetően az egész történet nem pénzkérdés, hanem nagyjából ez, hogy tehát itt nem egy ilyen több ezres vagy több százas intézményi rendszerről van szó, hogy ne lenne meg egymás telefonszáma, és ne tudnánk időnként összejönni. De egyébként meg pont itt a ZELT-én van egy ilyen kezdeményezés, hogy jöjjünk össze és kezdjünk valamit, és ez effektív nem pénzkérdés, hanem elszántság. Mert egy kicsit talán arra a kérdésre válaszolva, tehát hogy tudjuk azt mondani, hogy igen, de jó lenne, ha máshogy lenne az ellátórendszer, de azt gondolom, hogy az, hogy ez hogyan legyen, ez majd hasznos lehet, hogyha ezt így, mint szakemberek tudunk segíteni a jogalkotásnak
avval, hogy az észrevételeket elküldjük. Mert ahhoz képest, ami mondjuk 10 évvel ezelőtt volt, ahhoz képest most sokkal előbbre vagyunk. Egy működő ágazatban is egy új intézmény elindítása, tehát egy bejáratot, most csak mondok egy példát, hogy szenvedélybetegek nappali intézménye, vagy egy pszichiátria közösségi, az is mire felfut, az 5 év. Most innentől kezdve, hát most így akkor a gyermekekkel együtt növekszik a történet. Egyébként, ha már gyimerkok, akkor talán mi lehetnénk az egyik, aki ugye gyimerkok, de hát nem ez a nevünk, de az identitást azt talán tudjuk vállalni. Ja igen, és akkor hát ebben a munkacsoportban az Arany Zoli is nyilván benne van, és akkor ez a... vagy az a fiókból kivéve, így most ezt így kezdjük. János jelezte közben a hátam mögött, hogy ő valamit szeretne erről a sokat emlegetett EFOP pályázatról mondani. Igen, tehát ez kb. 3 évvel ezelőtt indult, ebben benne van a gyermekpszichiátria, addiktológia és mentálhigiénés infrastruktúrális hálózatfejlesztés, kb. Így hívják ezt, és az AEC és Kós Tamás ragadták magukhoz, és amiben ez talán cinizmus nélkül talán mondtam, de hogy ha nem vettük volna észre. De hogy, tehát hogy végülis ennek egy része nyilván szól épületekről és infrastruktúráról. Azzal kicsit az a probléma, hogy ugye itt a építőiparunk szárba szökkent, és hogy körülbelül már csak harmadát éri az a pénz, ami érte korábban. Itt szó van arról, hogy vannak zöldmezős beruházások, Miskolcon, Szolnokon épülnek, úgy tudom, gyermekpszichiátriás intézmények, például Pécsen az ottani gyermeklinikán belül volt egy nagyon kis soványka gyermekpszichiátria, amit most fejlesztenek és bővítenek, és hogy lesz ambulanciája, meg többek között információm szerint az egyetlen kifejezetten addiktológiai célú beruházás, az például a Pécsen az Indít keretén belül lesz egy serdülő ambulancia, de hogy ennek, és aztán a múltkor azt arról értesültem a gyermekpszichiátriai tagozattól, hogy hát végül is a serdülő addiktológiának nem kell sírnia, mert hiszen hát például Pécsen is fog épülni egy ambulancia, és hogy mondtam, hogy szerintem így nem ebben gondolkodtunk, mert hogy először az, hogy legyenek osztályok, akkor utána kiderült, hogy tényleg ne osztályok legyenek, mert hogy kell osztály, de hát mi van az ambulanciákkal, kik fognak itt elő utógondozni gyerekeket, akik ilyen-olyan intézményekben majd bekerülnek, és akkor ezért egy picit ez hálózatosodott. De például ennek a munkának a része volt az, hogy majd íródnak protokollok, az AEC elkezdett protokollokat iratni, és ebben valóban voltak ilyen átmeneti addiktológiáról szóló protokollok, de kiderült, hogy ezek nem is igazán protokollok, meg hogy ezt nem is úgy lehet írni, hogy akkor most összehívnak 5 embert és ír egy protokollt. Tehát ez is egy ilyen nehéz dolog. A minisztérium akkor eszközben azt mondta, hogy az EMI, hogy akkor ennek ő miért nem volt köze, és hogy akkor az AEC ezt így miért csinálja a saját szakállára. Akkor például Szegeden elindult az egyetemen, hogy legyenek konzultánsok, gyermek és erdülő pszichiátriai és addiktológiai konzultánsok a felnőttekhez hasonlóan, ami például első hírként az volt, hogy ez ingyenes lesz, és ebből a pályázatból megy, aztán mire elindult van, addig rögtön, hogy nem lesz ingyenes. És akkor sokan vissza is mondták. Tehát, hogy ez egy ilyen borzasztó nehezen megy, és akkor ja igen, még benne van természetesen az is, hogy ugyan a központi régió is kimarad, de hogy például én mondjuk pécsi példát tudok mondani, Pécsen az AEC rendszerébe tartoznak ugye a megyei kórházak és az egyetemek, tehát ott lehet fejlesztés, ami nem ebben a rendszerben működik, az nem. Tehát például Pécsen van egy viszonylag jól működő, évtizedek óta jól működő gyermekpszichiátriai ambulancia, ami a városi egészségügyi önkormányzati működtetésű, az egy fillért nem kap ebből a 6 milliárdból, mert nem AEC. Nyilván, tehát hogy elképesztő, hogy ez így hogyan tud így működni Magyarországon, és hogy most végül is valóban, tehát én mondjuk a mi új ambulanciánkból látom, hogy tulajdonképpen az elmúlt 3 évben most eljutottunk oda, hogy végre most találódott egy tervező csoport, akik végre megtervezik a mi épületünket, és ha minden jól megy, elvileg 2020. január 31-ig kell, december 31-ig kell befejezni,
ami hát most én nem tudom, hogy ez így reális-e, hogyha még csak a tervezési szakaszban vagyunk, miközben a pénzek meg borzasztóan elszálltak, és hát azt látom, hogy más területeken is körülbelül hasonló tempóban működik. Ez csak EU-s pénz, a központi régiót nyilván a magyar kormánynak kéne fejleszteni, és akkor nem kéne sírni, hogy a központi régió miért maradt ki mindig mindenből, mert nagyon fejlett, és a kormánynak kellene ezt megtenni. Tehát, hogy itt tartunk most ezzel a pályázattal, a 6 milliárdossal. Köszönjük a kiegészítést. Igazából én úgy csatolom, hogy még egy nem túl egyszerű kérdésnek így a végig beszélgetésére van még talán időnk. Én úgy datálom magamban, hogy nagyjából 2 évvel ezelőtt a MAD kongresszuson hangzott el egy olyan tételmondat, ami azóta nagyon sok írásban, meg interjúban, cikkben visszaköszön. Nevezetesen az, hogy a hazai addiktológiai ellátórendszer, most nem a 18 év alattiaknak gondolok, hanem egyáltalán a rendszerre, az alapvetően egy 80-as években szocializálódott, ópiát használó férfi karakterre van kitalálva. Most ehhez képest hallottuk például azt, hogy mondjuk, akár csak egy adatot kiemelek az első előadásból, az első szintetikus kannabisz használat 13,6 éves korban köszönt be. És ti foglalkoztok ugye 18 év alattiakkal. Hol lehet megugrani ezt a problémát, ezt az ellentmondást, hogy az ellátórendszer mire van berendezkedve, és akkor ehhez képest ti vagytok a kakukktojások, és tudtok valami más nyújtani? Vagy, szóval hogy hogyan van feloldva ez az ellentmondás, ha egyáltalán fel van oldva? Családban volt nálunk egy ilyen mondás, vagy egy ilyen szitok szó. Picit közelebb. Szitok szó, vagy átok, vagy nem tudom, hogy lépjél legóra. És a sötétbe iszek. Tehát, hogy ez egy kicsit olyan történet, hogy most szeretnék elképzelni egy ilyen jó kis legóvárost, és akkor tulajdonképpen ehhez így, tehát, hogy van egy ilyen elképzelés, hogy jó lenne, ha lenne egy legóváros, de hogy nincs. Ellenben van egy csomó legó, amikre rálépkedünk, és akkor ezzel kapcsolatos élmények jönnek időnként kevéssé exakt módon. És akkor hát ez az, amivel egy picikét így lehet gondolkodni, hogy honnan szerezünk további kockákat, és hogyan építsünk föl egy várost. Remélem, hogy elég tudományosan hangzott. Nagyon, nagyon sikerült, igen. Én nem tudom, tehát, hogy annyira nem érzem ebben kompetensnek magamat, de hogy én inkább azt mondanám, hogy azok a szakellátó intézmények, ahol foglalkoznak szerhasználó gyerekekkel, egyrészt, ahogy az elején mondtam, hogy ezek a borzasztó hosszú várólisták is vannak olykor, és az, tehát, hogyha most megállapítunk egy szükségletet, és javaslunk egy elhelyezést egy intézménybe, és bekerül mondjuk augusztusban, vagy szeptemberben, akkor már tök más lehet adott esetben a gyerek szükségletet, vagy akkor már egy sokkal, vagy hogyha most javaslunk mondjuk egy speciális gyerekotthont, lehet, hogy egy úgynevezett szeptember-október már egy központi speciális, ami egy teljesen szegregált forma, tehát ez lenne az indokolt. Sajnos az, ami, hogy nincsen pszichiáter, vagy nagyon minimális a számunk, hát ez megjelenik a szakellátó intézményekben is, tehát ott, ahol kifejezetten ilyen speciális szükségletű gyerekekkel foglalkoznak, heti egy alkalommal, azt hiszem 4 órába jár ki egy pszichiáter az egyik intézményben, most nem nevezem meg, de hogy ami nyilvánvalóan elenyésző, és csak arra elegendő, hogy ki legyen pipálva, hogy ilyen típusú szolgáltatás jelen van. Tehát, hogy az én eléggé sötéten látom jelenleg, és noha arról van szó, hogy bővülnek a férőhelyek, illetve ez jelent meg a kormányzati kommunikációban, és hát egyelőre még momentán ebben meg a tavaly évben is, ugye tavaly évben még a csökkenés volt tapasztalható, de bizonyára ez lesz a jövő, mert hogy Mi más lenne? Igen. Ja, én sem gondolom magam kompetensnek ebben a kérdésben, de én azt gondolom, hogy ahogy az addiktológiai szakmában tényleg fehér folt, vagy fehér ló ez a gyermek addiktológia, még nagyon újszerű, nagyon néhány éve indultak el ezek a szolgáltatások, úgy a társadalomban is fehér folt az addiktológia.
és amíg a társadalom nem tud beszélni őszintén, benn meg nyíltabban az addiktológiai témákról, a függőségről, akár a viselkedési függőségekről, addig itt is nagyon nehéz, tehát azt gondolom, hogy egy össztársadalmi problémával állunk szemben, és most nem így. Na, bocsánat, beszéljünk egy picit konkrétabban, tehát, hogy itt most ugye az alapkérdés, és szerintem ebben kompetens vagy, hogyha a Ráckeresztúri rehabot képviseled, hogy abban a rehabban hogyan tudtok más szemléletben dolgozni ahhoz képest, tudtok-e a serdülőkkel, hogy a felnőtt ellátó rendszer nem a szintetikus droghasználatra használóra van kitalálva? Hát elég kreatívak vagyunk. Tehát, hogy persze, hogy a 80-as éveket tükrözi, mivel akkor volt egy nagy ugrás, és akkor épült egy csomó minden, akkor volt a legnagyobb fejlődés, azt gondolom. És hát most, hogy mondjam, kicsit a Zsoltival értek egyet, hogy azzal főzünk, ami van. Tehát, hogy próbálunk új utakat keresni, új utakat kitalálni, együttműködésekbe gondolkodunk bárkivel, aki egy kicsit is hajlandó ebben részt venni. Tehát, hogy meg kell keresni, azt gondolom, ezek az új utakat, vagy azt gondolom, hogy részese kell, hogy legyünk az új utak kitalálásának, és nem azt kell várni, hogy majd valaki lenyúl a felhők közül, és felépít egy várat, hanem ennek szerves részei vagyunk valahol. És mondjuk ezek az együttműködések, illetve az új utaknak a keresése, ez jelenti azt, hogy mondjuk vannak esetkonferenciák, mondjuk kollégákkal, vagy mert ezek így szoktak általában ugye megszületni ezek a... Igen, most csinálunk ilyen tematikus konferenciákat, ami szinte két havonta van. Ma is egyébként zajlik egy olyan tematikus konferencia, ahol csak ügyészeket hívtunk meg. És volt már olyan, hogy csak pszichológusokat hívtunk meg. Elég szép számmal jelentkeztek egyébként. Múlt hónapban a gyermekvédelmi szakembereket hívtunk meg. Veled is ott találkoztunk. Most egy ilyen irányt nézünk, hogy specifikusan szakember csoportokat hívunk meg, és velük próbálunk egyeztetni, hogy milyen együttműködési lehetőségek vannak. Csak erre, igen, hogy közben ennek október tájéken voltunk Ráckeresztúron, és hogy mivel azért mondtam, hogy nincsen elegendő olyan hely, ahol szakszerűen ellátnák a gyerekeket, így fantáziánkat beindította, hogy hogyan, ugye Ráckeresztúr nem szakellátásban élő gyerekek ellátó helye, de fogadnak ilyen gyerekeket is, és vannak is ott ilyen gyerekek. De ugye egyből elkezdtünk gondolkozni, hogy akkor hogyan lehetne minél több gyereket benyomni, mert a szakszolgálaton belül de nincsen ilyen hely, de hogy hát, ha valahogy be lehet szuszakolni. Ja, hát ezek a diszfunkciók ezt eredményezik, igen. Ebben egy kicsit benne volt a válasz, tehát amikor azt mondta, hogy Ráckeresztúr nem szakellátás, de az csak egy másféle szakellátás, és nem gyermekvédelmi. Itt annyi a kérdés csupán, hogy, és végtelen egyszerű a történet, hogy mit gondol a szenvedélybetegségről a döntéshozó. Mert hogyha tudja, hogy mit gondol, akkor tulajdonképpen annak megfelelően tud reagálni. Ha időnként ezt gondolja, időnként azt gondolja, 10-20 évenként más gondol, akkor nehéz. Mondok egy konkrét példát, volt a gyermek addiktológia konferencia, és ott azért elhangzott, hogy ez tök jó, hogy most egészségügyi szolgáltatásokról beszélünk, és akkor felvetődött az, hogy de hát az SZGF szervezte, ami szintén nem annyira, tehát és akkor ugye kérdeztem tréfásan a Müller Évát épp egy kicsit belevéve egy aktuális személyes problémát, hogy akkor várhatjuk, hogy az SZGF jövőre urológia konferenciát is. Oké. Okay. Igazából, amik itt elhangzottak, sok mindennel egyetértek, azt továbbra is így visszahoznám, hogy az együttműködésekben milyen nagy lehetőség van. Mi magunk így helyi szinten az uglói kerületben azt próbáljuk elkövetni, hogy folyamatosan próbáljuk fejleszteni saját magunkat egyrészt, hiszen ugye olyan területek tartoznak ide, mint akár a jogi rész, akár a szakmai kérdések, mint mondjuk a motiváció kérdése, motivációs technikák kérdése. Ugye a fő kérdés az, hogy mit tud kezdeni ezzel a helyzettel a serdülők kapcsán az ellátórendszer. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos lenne, hogyha lennének
képzések folyamatosan a szakemberek részére. Ezeket mi önerőből megpróbáljuk úgy megkomponálni, ami most is zajlik, csak konkrétan, hadd mondjam, hogy most a kerületi iskolai szocmunkásoknak, iskolai pszichológusoknak tartunk egy 4 alkalmas edukációs képzést, ahol éppen hétfőn majd a holnap pénteken a Kardos Tomi fogjogi témában okosságokat elmondani. Ugye azt tapasztaljuk, hogy a kerületi iskolák így folyamatosan jelzik nekünk, hogy milyen problémáik vannak ezzel a korosztállyal, és hú, ez a 9. évfolyam most valami brutális, mert hogy velük nem lehet bírni, és hogy iskolarendőrt akart hívni a iskolapszichológus, illetve kutyásrendőrt akart hívni az iskolapszichológus, és valami egészen elképesztő történetek vannak napvilágon. De hogy visszatérve arra, hogy ha csak a nálunk megforduló fiatalokat nézzük, nagyon sok az ADHD-s fiatal. Például ez is egy olyan új terület, akár a mi kollégáink kapcsán is, ami miatt tavaly már felkértünk egy szakértőt, hogy foglalkozzon a kollégáinkkal. Ugye ismerjük az ADHD és a drog szempontjából kitettség összefüggéseit, de azt gondolom, hogy tényleg ez egy abszolút új terület. Mindenképp fontos az, hogy legalább együtt tudjunk működni azokkal a szereplőkkel, ahonnét várhatóan majd hozzánk kerülnek a problémás fiatalok. Bevallom, az nekünk egy csalódás volt, hogy például az iskolából nálunk ez nem működik mai napig sem, onnét jönnek a legkevesebben. És ezért is gondoljuk, hogy ha már iskolai szocmunkások is vannak Zuglóban, ez egy új, és 10 többen, hogy akkor megpróbálunk az ő közreműködésekkel is elérni valamit. Egyébként emellett még ami nagyon fontos, és itt ma többször szóba került, hogy a gyermekotthonok kapcsolatos törekvések. Azt gondolom, hogy a szolgáltatók részéről az is nagyon fontos, hogy helybe menjünk és megismerjük az ottani működést, és hogy, mert hogy oké, okay, hogy néhány gyerkőzbe kerül hozzánk, vagy tudunk, tartottunk képzéseket is tavaly is Nagykőrösön, Abonyban, most idén Budapesten gyermekotthonok a kollégáinak, mert hogy annyira nem tudnak mit kezdeni ezzel a területtel, és nyilván ezt így tudjátok a legjobb, hogy mennyire hiányzik a szakember a gyermekotthonokból. Elképesztő, hogy igazából nem tudnak hogy nyúlni hozzá. És mi azt látjuk, hogy ott a spréjeket is szippantják, a iszonyú mennyiségű energiaital is mindenre vevők. És pont a dizájnerek kapcsán, és ezzel befejezném, hogy azért is említettem az addiktológiai osztály hiányát. Én azt gondolom, hogy igenis mielőbb kellene, hiszen pont a designer szerek kapcsán maga az első időszak, hogyha valaki végre eljut addig, hogy már kezdene valamit és megpróbál leállni, azért ezt a detoxikációs időszakot, meg legalább az első hetet, azt mindenképp kórházi osztályban javallott lenne elvégezni. Nálunk volt egy olyan eset, és ugye nem tudtuk hova, mert nem fogadja a felnőtt osztály, hogy a srác, aki designer függő volt, az édesanyja vállalta végül, hogy egy hétig bent aludt nála, 18 éves volt a srác, mert hogy szív problémái voltak, és hogy a pszichiáterünk megítélése szerint ez mindenképp egy nagyon életveszélyes állapotot tudott volna eredményezni, hogyha ezt felügyelet nélkül tölti ezt az időszakot. Köszönöm. Hogy mi a stábban, amikor elkezdtük 4 évvel ezelőtt a munkát, bizonyos szempontból abból a szerencsés helyzetben voltunk, hogy ez egy teljesen újonnan összeálló stáb volt, tehát senki nem dolgozott benne előtte felnőtt rehabon, vagy a felnőttekkel, a szenvedélybeteg felnőttekkel, és hogy ez így nekünk ez egy ilyen jó indulás volt, új ellátási típus, új emberek, és hogy így a magunk útján tudtuk ezt a dolgot így kialakítani.
Tehát, hogy ezeknek a 20 éves beidegződéseknek, vagy nem is tudom, hogy nevezted, ezt így ott úgy magunkon közvetlenül nem éreztük. Nyilván az elején, az 1-2 évben kifelé még csak mi is tapogatóztunk, meg minket is csak így nézegettek, hogy mit kezdjenek velünk meg, hogy milyen gyerekeket küldhetnek hozzánk. Ami mostanra azért már, amit az Zénó is mondott, hogy így kezd egészen jól kiformálódni, meg kialakulni, de hogy tavaly előtt voltunk mi is a Maton ezzel a témával, hogy az ellátórendszer hogyan tud reagálni egy addig tinire, és hogy így az volt a tapasztalat ott a workshopon is, meg úgy a mi tapasztalatunk is így a 4 évben az, hogy így egyébként így mindenki próbálja a maga módján beletenni azt, hogy ezeken a srácokon mondjuk segítsen. Ami látszik az, hogy így elég el vagyunk szigetelődve egymástól, nem nagyon tudjuk, hogy merről kezdjük meg néha ezeket a dolgokat, meg hogy hogyan kapcsolódjunk egymáshoz. De hogy én egyébként így azt látom inkább, hogy a probléma, ami így jelenleg van, tehát ez borzasztóan elment mellettünk. Tehát, hogy nagyon-nagyon le vagyunk maradva. És hogyha a serdülőkről van szó, akkor ez nem csak egészségügyi, hanem szociális, oktatási, és még nem is tudom még, hogy mi. Tehát, hogy itt annyi minden, annyi területen kellene fölzárkóznunk, itt a házi gyermekorvosoktól kezdve a védőnőkig, a tanárokig, a szociális munkásokig, mindenkiig, akkor, hogy legyen elég orvos, gyermekpszichiáter, hogy itt így most így azt látom egy picit, hogy mindenki beletesz, amit tud, de hogy futunk a probléma után. És igen, tehát nem csak pénz kérdése ez valóban, de az is, de hogy így jelenleg én így inkább ezt látom, mint hogy a múltbéli nem megfelelő működések jelentenének problémát. Még egy kiegészítés? Ez van. Jó, nagyon utána kinyitjuk. Az egyik, hogy a probléma kicsit hasonló ahhoz, mint amikor néhány ember a sötét szobába berakott elefántról próbálja megállapítani, hogy micsoda, és akkor ugye aki a lábát fogja, az azt mondja, hogy az elefánt egy oszlop, biztos van, aki ismeri, bocsánat, csak aki a fülét fogja, az azt mondja, hogy hát ez egy lepedő, aki az órát fogja, az így, vagy ormányát, az így csodálkozik, hogy hát miről beszéltek, ez olyan, mint egy kígyó, vagy egy tömlő. Aki a hasát fogja, az azt mondja, de hát ez egy hordó. És hát ugye a különböző megközelítés az, hogy pedagógusként közelítek, tehát hogy milyen emberképe van pedagógusként, akkor mondjuk a lábát fogom, az orvos a fülét, a pszichológus az akármiét. A lényeg, hogy egy ilyen, tehát egy mozdulattal, ha sikerülne fölkapcsolni a lámpát, akkor egy kis fénnyel ezt meg lehetne oldani. Most mi ezt úgy próbáljuk, és ebbe saját erőforrásokat viszünk be, ilyen roadshow-szerűen először Fejér megyében. Aztán van egy hasonló programunk, majd lesz Csongrád Békés megyében is. Emögött vannak a prevenciós efopoknak egy része, hiszen ez valahol prevenció is. De a lényeg a rendszeres műhely munka minden érintettel. Tehát például a védőnőket is kiemelem, és nem csak azért, mert ők azok, akik egy gyerekkel először kapcsolatba kerülnek, hanem azért, mert a védőnői ellátás az egy magyar unikum. És hogyha egy kicsit lehetne analógiába hozni a gyimerkokot a védőnői hálózattal, akkor akár lehetne még egy magyar unikum. Jó, köszönöm szépen. Na, és akkor van még egy szűk negyed óránk, 13 perc, hogy megnyissuk a kört. Oké, egy pillanat. Ja, igen, a mikrofont azt odaadjuk. A videó miatt. Elnézést. Kecskemétről jöttem, és több szempontból is érintve vagyok. Amit erről szeretnék mondani, az a gyermekvédelmi jelzőrendszerrel kapcsolatos esetkonferenciáink, amiket tartunk, hogyha egy gyermek valamilyen szempontból veszélyeztetetté válik, illetve bűncselekményt követel. Én pártfogó felügyelőként dolgozom immár 27 éve, úgyhogy van némi tapasztalatom és rálátásom a témára, és meg kell, hogy egy
megjegyezem, hogy ez az esetkonferencia, ahol a védőnőtől kezdve a gyermekorvosig, a pártfogó felügyelőig, az esetmenedzsertől kezdve különböző jelzőrendszeri tanácsadókig mindenki részt vesz, annál eredményesebb folyamatot, illetve ott van a pedagógus, az érintett fiatalkorú, annál eredményesebb dolgot én még az eddigi tapasztalataim során nem tapasztaltam, úgyhogy nagyon szimpatikusak, hogyha egy-egy szakmának a műveleit összehozzák egy körbe, de leginkább az a legszimpatikusabb, hogyha mindnyájan, akik érintve vagyunk, és mindenki tapogatja az elefántnak a különböző részeit, ott egy helyszínen szembesül ezekkel a dolgokkal. És én úgy gondolom, hogy az egységben az erő, és hogyha együtt vagyunk, akkor valószínűleg sokkal többre visszük ezeket a dolgokat. Ezt egy kicsit azért is kihangosítanám, mert a gyermekvédelmi törvény alapján mindannyian jelzőrendszeri tagok is vagyunk, mint civil szervezet, mint személyes gondoskodást nyújtó szociális intézmény, mint gyermekkel foglalkozó egészségügyi intézmény, és valóban az mindig egy olyan fórum. Nálunk ez elég jól járatódik be Fehérváron, és nem kér enni. Egy kis kávé az szokott kelleni, igen, az elég sok fogy. Nekem két kérdésem van. Az egyik a Jánoshoz, említetted a ifjúsági drogambulanciák hiányát, különösen a fővárosban is, és hogy azt is említetted, hogy nektek is befogadásra vár a programotok. Itt most, csak hogyha egy röviden összetudnád foglalni, hogy mi jelenleg a fő akadály annak az útjában, hogy ilyen drogambulanciát, ifjúsági drogambulanciát lehessen létrehozni, ez pénzügyi, vagy ilyen különféle bürokratikus akadályai vannak. Másik kérdésem az pedig a médiából biztos többen hallottak a Curtis esetéről, Repstar, aki egy ilyen szaunázós, vitaminos programba került be, és hogy ennek kapcsán szeretném hogy mindenkitől kérdezni, hogy látjátok-e annak a szükségét, hogy esetleg a rehabilitációs programoknál is legyen valamiféle minőség biztosítási rendszer, vagy valami olyan ajánlás, szakmai ajánlási rendszer, ami akár a rászorulóknak is, felé is mondjuk egy információt szolgáltat arról, hogy amit ő igénybe akar venni, azt le tudja így mondjuk ellenőrizni. Akkor folytatom én. A másodikra válaszolva azt gondolom, hogy igen. Ezt így én is fontosnak tartanám. Az első esetnél, ami a mi saját esetünk, hát ugye most csak bízunk benne, hogy az áprilisi emlegetett ülés, ami ugye egy bizottság dönt arról, hogy éppen az adott évben, ha jól tudom, két alkalommal minimum üléseznek, tavasszal és ősszel. Mi tavaly augusztusban kaptunk, tehát tavaly ugye beadtuk február végén a kérelmet a NEAK felé. Egy éve pont egy éve van. És hogy valamikor augusztusban kaptunk egy levelet, hogy úgy döntött az összeült bizottság valamikor, hogy majd legközelebb dönt. Ez volt a viszonylag jó hír, mert hogy nem azt kaptuk, hogy nem fogadnak be minket. És most ugye azt tudjuk, így ez talán a KT-ülésen is elhangzott, hogy tavaly mi másra fordította a figyelmet a döntéshozó, hogy a meddőséggel kapcsolatos tevékenységeket annyira előtérbe helyezték, hogy semmi másra nem jutott, ami hát nyilván. De hogy ezek ilyen számunkra nagyon furcsa információk, hogy mennyire hiteles, mennyire, de hát nyilván ezt így hallottuk, de abban bízunk, hogy most igen, majd úgy döntenek, hogy nem tudom, válaszoltam-e, mert ugye ez nem a mi részünkről anyagi kérdés, a helyet kialakítottuk. Azt gondolom, hogy ha befogadást kapnánk, akkor az első két hónap mondjuk nehéz ügy lenne, de valahogy meg tudjuk oldani, mert hogy amíg nem jönnek a normatíva-szerű támogatások, ezt Zsolték tudják biztos a legjobban, hogy addig nehéz azt a szakembergárdát is biztosítani, meg úgy működni, ami megfelel a befogadás feltételének. Fizikai környezet rendben van, azt gondolom, hogy a tapasztalatunk is megvan hozzá, most már csak a jó szándék kellene így föntről, hogy akkor elindulhasson hivatalosan. Köszönöm. Én Kalapos Miklós Péter vagyok, a Józsefvárosi Egészségügyi Központ addiktológiát vezetem, és csak egy megjegyzést szeretnék tenni az elterelésekhez, különösen a fiatalkorúakhoz. Nagyon gyakran önkéntesen jönnek, és ha utána kapar az ember, akkor például kiderül, hogy nem is találtak olyan designer drogot, ami jogszabályba ütközik, ez egy konkrét esetünk most. Most szüntették meg az eljárást, na de. Bekerült ez a gyerek,
Nem tudni, hogy hallgatták ki, analfabéta, hátrányos helyzetű gyerek, elirányítottuk a gyerekpszichiátriához, levelet írtunk, 4 hónapja nem kaptunk választ, tehát csak az együttműködésre. A másik, hogy én azt gondolom, hogy nagyon gyakran van, hogy az önkéntesség a fiatalkoraknál valójában nem önkéntesség, még egy történet. Gyerek úgy kerül elterelésre, hogy valahol szívott marihuánás cigarettát, igazoltatták saját vallomása alapján. Na most azt gondolom, hogy ez mindenképp necces, és ami különösen necces, hogy ezekben a vizsgálatokból, vagy ezekből a vizsgálatokból nem derül ki, hogy szülő vagy valaki jelen volt-e. Tehát én azt gondolom, hogy ez nagy mértékben azt eredményezi, hogy az elterelésen nagyon sokan megjelennek, de valójában gyűjteni kéne, vagy célszerű lenne gyűjteni, hogy ki az, aki úgymond önkéntes, és ki az, aki valóban tényállásszerűen bizonyítottan van ott, mert nyilvánvaló, hogy ez a kettő között jelentős különbség van, például terápiás szempontból is, csak olyat mondjak, hogy motiváció. Köszönöm szépen. Én most csak az önkéntesség részére reagálnék. Az elmúlt 3,5 év tapasztalata nálunk az, hogy a fiatalkoroknál abszolút nem elvárható az önkéntesség. Az önkéntes motiváció egyenlő a nullával, tehát valamilyen szenvedés, nyomás van rajtuk, vagy az, hogy a gyermekvédelmi szakember éppen családból ki akar emelni, vagy van olyan is, hogy megfenyegeti, hogy vagy ide jössz, vagy mész a szülő utcába, van olyan is, hogy tényleg egyszerűen mindenki szorongatja ezt a gyereket. Tehát mi erről lemondtunk, megmondom őszintén, hogy hozzánk most bárki jöhet, és 1 hét nálunk a próbaidő, és 1 hét alatt kiderül, hogy ő tényleg akar-e ott dolgozni önmagán, vagy nem. Ha nem, akkor mi nyilván nem tudjuk ott tartani, nem is akarjuk, de minden esetre 1 hét alatt el tudja is dönteni, hogy beáll ebbe a rendszerbe, vagy nem. De hogy önkéntesen és dalolva egy tinédzser odajön, az nem adekvát, tehát nem életszerű. És még egy dolog, bocsánat, hogy kötelezett gyerekek vannak, hál' Istennek tavaly megnézhettük, a Kanadában van egy tinédzser rehab, és ott például minden gyerek kötelezett gyerek. Tehát, és én azt gondolom, hogy valamilyen irányba is szeretnénk elmenni, hogy tényleg az legyen a tétje, hogy vagy nálunk van terápián, és akkor kezdünk ezzel a helyzettel valamit, vagy akkor megy az zárt intézetbe. Sajnos ez a helyzet. Az önkéntességgel kapcsolatban csak egy nagyon rövid, hogy nem, hogy önkéntes gyereket, de igazából 29 éve vagyok drogosok között napi szinten, de leállási szándéka, tehát önkéntességet én drogosnál még nem láttam, hogy abba akarom hagyni a drogozást. Olyat igen, hogy a következmények ellehetetlenítik az életem, és akkor ezzel akarok. Tehát az önkéntesség elvárás az alapvetően önmagában egy ilyen kicsit idealisztikus dolog. De a másik, az szerintem egy fontos történet lehetett, amikor azt mondom ezekre a rendszerbeli anomáliákra, hogy mondjuk x hónapig se jön válasz, meg stb. Hogy ezekre mondhatom azt tulajdonképpen, hogy necces, vagy hogy rossz, vagy hogy jó, vagy stb. Csak ebben az a baj, hogy ha elkezdek egy ilyen kétpólusú gondolkodásba belemenni ezzel egy megoldatlan problémával kapcsolatban, hogy jó vagy rossz, akkor pont a dolog kétpólussága miatt elvágom a magam lehetőségét attól, hogy tárgyszerű tudjak lenni, ami pedig a probléma megoldásának az elengedhetetlen feltétele. Tehát nem tudom, ez érthető volt, tehát nem feltétlen szerencsés, lehet, hogy nem feltétlen szerencsés minősíteni bármit is. Ez annyit, hogy igen, hogy nagyon nem elvárható az, hogy az verbális szinten biztos megjelenik az önkéntesség, de ez egy másik dolog, meg hogy az, hogy szóval, hogy innen már tényleg csak egy lépcső lehet az érdemes, meg az értelemtelen szétválasztás, hogy akkor ki az, aki tényleg megérdemli az ellátást, nyilván ez így nem érdemes erről így beszélni. Az egy másik kérdés, hogy azok a gyerekek, akik... Hát a szerhasználó gyerekek egy nagy rész a gyermekvédelemben például valamilyen hatósági intézkedéssel érintett, tehát védelembevétellel, ami hát mondjuk
én a saját tapasztalatom azt látom, hogy ez nem egy túlzottan tartalommal megtöltött dolog, tehát hogy nem túl eredményes, vannak nyilván eredményes védelembevételek, de alapvetően abból a gyerek meg a családja is csak a kötelezést és a hatóság fenyegető ujját érzékeli, pont az, amit azért mondott, hogy esetlegesen egy kiemelés a következménye, amennyiben nem működik együtt. Ez nem túl motiváló, vagy hát nem abból a szempontból motiváló, ami célszerűnek jónak tartanánk. 5 percünk van még. Nekem egy gyors megjegyzés és egy gyors kérdés. Nagyon örülök, hogy János említetted el az iskolai szociális segítőket. Ugye ez szeptembertől ilyen létező szakember gárda, aki segíti az iskolák meg az óvodák munkáját. Én nagy reményeket helyezek abba, hogy ez egy olyan kapocs lesz, ami segíti a ti munkátokat is, hiszen az iskolák és az oktatási intézmények általában eléggé magukra voltak hagyva a szenvedélybetegségek problémáival, és a pedagógusok is, és néhány személyes kapcsolaton kívül nem volt igazán rendszer szintű kapcsolat az ellátórendszer és az intézmények között, és ez egy nagyon jó kapcsolódási pont lehet. Illetve amit még kérdeznek, hogy három intézményt említettetek eddig, ami ilyen serdülőket célzó, vagy ambulancia, vagy rehab, ami beadás alatt van, vagy folyamatban van még, ha van ilyen, nem tudom, itt a közönség körében is, hogy a beadtatok kérelmet intézmény létrehozására, azt említenétek? Vagy minden eset. Igen, tehát hogy végül is mi például Pécsváradra kaptunk 10 ágyat, de hogy a célunk nem ez volt, és abban dolgozunk is tovább, tehát mi azt szeretnénk, hogy úgymond összevont rehabilitáció valósulhasson meg, hanem addiktológiában, vagy a nem pszichiátriában ott van összevont rehabilitáció, tehát eltöröm a lábamat, és rehabilitálódnom kell, akkor mozgásszervi rehabilitációt a felnőtt osztályon is tudok serdülőként végezni, és aztán most már dolgozunk, főleg Zalka Zsolta, egy 2 éve, aki a Talassa háznak a vezetője, ők pszichoterápiás rehabilitációval foglalkoznak, és azt mondtuk, hogy akkor a felnőtt addiktológiai rehabok, akinek ehhez van kedve, meg a felnőtt pszichoterápiás rehabilitációk az összágyszámuknak a 20-25%-ába fogadhassanak 14-18 év közötti embert. Most nyilván tulajdonképpen például a Talassa is személyiségzavarra van szerveződve, de azért látjuk azt, hogy vannak 15 éves gyerekek nagyon mondjuk borderline szerveződési vagy irányultsággal, még ha azt is mondjuk, hogy amíg nincs kialakult személyiség, addig nem mondhatjuk rá, hogy személyiségzavaros. Tehát, hogy tulajdonképpen úgy tűnik, és most megint volt egy hónappal ezelőtt voltam az aktuális államtitkár asszonynál, a Horváth Ildikónál, és ő azt mondta, hogy igen, ők tulajdonképpen támogatják ezt az irányt, akkor ez az összevont rehab, ez így legyen, ami azt jelenteni, hogy akkor azok a felnőtt rehabok, akikben erre van irányultság, néhány plusz feltételt teljesítenének, de nem egy serdülő rehab minimál feltétel rendszert kellene összerakni, ez végül is valóban sokkal emelné az ágyszámot. Kifejezetten ebben az ügyben. Úgyhogy, és például mondjuk ilyen szempontból, nekünk például Baranyában nekünk az a célunk, hogyha megvan az összevont rehab a Pécsváradra, akkor az a 10 ágy, amit mi most megkaptunk, a Pécsi Egyházmegyével, Katolikus Egyházzal van egy egyességünk, hogy ők már tulajdonképpen újítanak fel egy olyan épületet, ami be fogja fogadni ezt a mi 10 ágyunkat, tehát akkor ez a 10 ágy nem veszik el, hanem lesz egy serdülő rehab, amiben az én fejemben az van, hogy azért nagyon nehéz például a Ráckeresztúr, hogy a ti munkátok ismer, hogy egy kicsit szakellátásnak is van tekintve, tehát be van tolva oda rengeteg olyan gyerek, akivel nagyon sok olyan probléma van, amiben gyakorlatilag a felnőtt addiktológiai rehabokban gondolkodó szakemberek, mint akár mondjuk te is, Zénó, vagy ti is, amit Szatymazon láttatok, ez nagyon-nagyon más. És itt például láttuk mondjuk az alsónémedi, vagy a szedresnek a kilódását, ami pontosan erről szólt, mivel nem volt finanszírozása korábban a serdülő raboknak, ezek tulajdonképpen speciális lakásotthonok lettek, amitől gyakorlatilag ez egy ilyen teljesen lehetetlen és kezelhetetlen helyzetté vált. Tehát, hogy végülis, ha most ez megvalósulhat, hogy például nekünk lesz egy összevont rehabunk Pécsváradon, és lesz tőle 8 kilométerre Mária Kéménden egy 10 ágyas serdülőrehab, akkor azt gondolom, hogy akkor azok a gyerekek, akiknél azt látjuk, hogy azért még így
éppen csúszik bele, de még a lájtosabb oldalán van, és kicsit ki kéne emelődni a környezetéből. Ő tulajdonképpen egy ilyen bentlakos, tanodaszerű kollégiumban tudna szocializálódni valami más irányba, és azok a gyerekek, aki már megjárta Amsterdamot, meg Zürichet, már volt neki 10 év börtönbüntetése, meg 6 abortusza, ők viszont menjenek Pécsváradra a felnőtt rehabba, mert azt látjuk, hogy a felnőtt közösségbe ezek a srácok inkább felnőtt aggyal gondolkodva már máshogy tudnak lenni. Nyilván most tudom, hogy nem akarom kinyitani ezt a kérdést, hogy akkor most koedukált, vagy nem koedukált, vagy összevontan kezeljünk, vagy külön, de végülis ez egy elfogyott az idő. Még sokat szeretnék beszélni. Akkor Péter, akkor jó, kérdést, mert nem teszek. Onnál is inkább elfogyott, mert a lányok finoman, de jogosan emlékeztettek rá, hogy a két rehabos képviselő nem hagytam válaszolni arra a kérdésre, amit a Sárosi Petya feltett, hogy mit szóltok ahhoz, hogy elinduljon egy folyamat a rehaboknak a minőségbiztosítása felé. Tehát ez legyen már a szám. Akkor először a Gergő még az előzőhöz akar gondolom. Még az előzőhöz. Oké, okay, és akkor Annától, utána ez lesz így a záró. Hogy ez valóban üdvözlendő, hogy megjelent az iskolai szociális segítő, bár azt nem teljesen értem, hogy miért nem lett az iskolai szociális munka, mindegy. Tehát hogy az kicsit más lett, mint amit például az Indit az iskolai szociális munka kapcsán elképzelt még 2011 tájéken, amikor ezt először kidolgozták. Tehát sokkal kevesebb az az iskolai szociális segítő, aki most a jogszabályban is meg van határozva számuk, meg eléggé hirtelen lett összerántva, tehát lehet ebben bízni, és tényleg jó lenne, ha ez későbbiekben kicsit kinőné magát, csak most olyan tényleg azt érezni, hogy hirtelen sok családgondozó, vagy most már nem is családgondozó, családsegítő, meg esetmenedzser ment át iskolai szociális munkásnak, mert bizonyos szempontból kedvezőbb, de alapvetően az a fajta fölkészítés, meg az a fajta, hogy mit is gondolunk az iskolai szociális munkáról, azt nem érzem emögött, hogy ez olyan nagyon meg lett alapozva. Tehát, hogy ettől olyan nagyon nagy reményekkel a jelenlegi konstrukció iránt én nem vagyok, mert hogy jobb, mint a korábbi iskolai gyermekvédelmi felelős, aki az iskola alkalmazottja volt, és klasszisokkal, de hát ez a Kánoántól még viszonylag messze van. Én az előzőhöz csak, hogy a Curtis téma, hogy abszolút támogatnám ennek valamilyen egységesítését, abban az esetben, ha ezt komolyan is veszik ennek az ellenőrzését. Igen, itt én is az ellenőrzés jutott nekem eszembe, hogy tehát, hogy így a kormányhivatali ellenőrzésen kívül, ami néz bizonyos dolgokat, azon kívül így ugye szakmai szempont, tehát hogy igen, tehát abszolút tudok ezt csatlakozni, mert hogy főleg így a gyerek rehabok tekintetében, hogy így ne csak mi legyünk így ebben a dologban így együtt, hanem hogy legyen mondjuk egy olyan külső szerv, aki hát nem is feltétlenül ez kifejezetten az ellenőrzésre, de hogy így a segítségnyújtásra is tudna épülni. Nem még ehhez egy záró. Igen, bocsánat. Tehát ehhez a minőség szemponthoz szeretnék csak egy mondattal hozzászólni. 2015. szeptemberében az Európai Unióban a kábítószerügyi horizontális munkacsoport egy ilyen tanácsi határozatot fogadott el, amely definiálta, hogy az úgynevezett keresletcsökkentési beavatkozások tekintetében, aminek ugyebár része a rehabilitáció, tehát a drogrehabok működése is, milyen jellegű minőségi standardoknak kell, milyen jellegű minimum minőségi feltételeknek kell eleget tenni ezeknek az intézményeknek, és ez részben az eljárásrendekre, részben pedig a beavatkozások tartalmára vonatkozik. Valamilyen oknál fogva ez a magyarországi gyakorlatban semmilyen szempontban nem ment, gyakorlatban semmilyen szempontból nem jelenik meg, tehát erre vonatkozólag nincs szándék, tehát úgy értem ágazati irányítási szándék, hogy ezeket a minőségi szempontokat megjelenítsük a terület szakmai támogatásában, módszertani támogatásában és szakmai szabályozásában. Zárás. Nem értem. Nem szólok. Ja, igen. Igen, zárunk. Köszönjük szépen a közönség aktív bevonódását, ahogy ezt megírtuk a kiajálóban. Most kávészünet következik, és nektek is köszönjük a 15 részvétel. Perc szünet, és aztán pontosan folytatjuk. Gyertek, légy szíves. Köszi.
És még kérdezni is akartam tőletek, de nem kérdezhettem.